Nos, üdvözlök ismét mindenkit itt a streamben, a Chicken Police Painted Red folytatásában. Hát régen volt már stream, úgyhogy főleg ebből a játékból, úgyhogy ebből fogjuk folytatni a végigjátszást, és majd hétvégén ismét majd elővesszük a Trek to Yomit, de előtte a Chicken Police-ban is haladunk egy kicsit, legalábbis mára ezt terveztem. Remélem mindenki jól van, remélem jól vagytok. Legutóbb ott hagytuk abba, hogy ugye kivallattuk, illetve kikérdeztük Natasha Katzenkót, aki ugye a fenyegetéseket kapta, és ami után mi most nyomozunk. És jelenleg őtőle kaptunk egy meghívást, hogy találkozzunk vele egy raktár területen, ha jól emlékszem, nem is biztos, hogy jól emlékszem, de egy ilyen elhagyatott valami területen, és ott fogjuk majd folytatni a játékot, úgyhogy meg is nézzük, hogy hogyan folytatódik. Rányomunk a folytatásra, és akkor már pereghet is a game. Well? Nos. Weren't you supposed to be waiting in the car? I was bored to tears, Sonny. I also thought maybe something happened to you. You thought Natasha had eaten me alive, huh? Ja, ez a kivallatás után már. Well, who knows? You're such a fragile little thing. I'm too old for this, Marty. Then next time, leave the dangerous predators to me. I didn't mean that, Marty. I meant you. Oh. No, itt vagyunk a bárban. Na most a bárnak a tulaja, aki, kérlek szépen személyeket megnézzük, aki, mindjárt mondom, meg is keressük. Ez az Ibn Wessler. Ez az Olivia, hölgyike, aki itt van vele. Megnézzük, hogy Wessler's secretary. Olivia Blackwig. You think she knows anything useful? tud-e valami hasznosat? Marty, but let me do the talking. She's not very fond of you. What can I say? You know, back in the day, I flew from tree to tree. I was a free bird. Maybe I was playing her a bit. It's you. How can I help you, gentlemen? Kicsit morcos a hölgyike mindig. Look, we really don't want to dig into your personal life, but what exactly is my relationship with Mr. Wessler? And how close am I to him? You don't beat around the bush, ma'am. Well, actually, I remember. I don't have time to chit-chat, Mr. Featherland. So yes, I'm not one to beat around the bush. And no, I'm not sleeping with Mr. Wessler. Well, thanks for the quick and straight answer. Nem teketóriázott, tényleg megmondta, hogy nincs viszonya vele. Na, kérdezni is lehet most már tőle. Illetőleg Oliviáról lett egy új infónk. Marty egy ideig rendezvúzgatott Oliviával, és ennyi, erről nem is akarok többet tudni. Jó van, oké. Ibn az előadás után feltűnően gyorsan távozott a Cár klubból. Igen, tehát ő már nincsen benne a klubban. Na de itt most már tudunk kérdezni. Nézzük a Cár klubot. Kérdezzük ki őt, hogy mit tud belőle. Szia Csigusz, hello! Csilles kondiest. Jó van, helyes. Dőj hátra hozzá popcornt, és nézzük tovább a Chicken Police-t, hogy hogyan halad a sztori. Emlékszem, múltkor a Natasha Katzenkót ki is kérdeztük, és ő mondta is, hogy több információt fog velünk megosztani, ha találkozunk vele. Valami elhagyatott, valami raktárépületet mondott, ha jól emlékszem. Valami ilyesmi volt. Úgyhogy most még itt szétnézünk a bárban, hát ha tudunk még információt valakiből kicserélni. Ebből az Olivia, éppen most puhírgatjuk ezt az Olivia nevű hölgyikét, aki nem annyira kedves, de
azért megpróbáljuk. Well, okay. Thanks. You're welcome. Igen, igazából csak annyit kérdeztünk, hogy nos, hogy gyakran jár ide? Nem igazán. Oké, köszi. You know, Aben's not as ferocious as you'd think. On the contrary, he's become very different recently. I heard. Don't you find that weird? A sudden change of heart? Sometimes an animal just has enough. Fed up and wants a change. I deeply respect that. Well, thank you for your honesty, ma'am. Tehát Eben Wessler valamitől besokalt. What's your relationship with Miss Natasha Katsenko? We've talked a bit, that's all. There's no tension between you? You know, the pretty secretary. Well, thank you for your compliment, Mr. Featherland. No, no tension. Natasha's an intelligent woman. I respect her. Is that mutual? That I can't tell. If I'm not mistaken, Natasha has a weekend house in Flowerville. Yeah, that's right. Egyértelmű gyanúsítottunk, ugye még nincsen, hogy ki az, aki fenyegetéseket küldött Natasának. Can you tell me anything about it? I've never been there. Allegedly, it's beautiful. Elegant and luxurious. Just like Natasha herself. Jó, hát ezt szerintem kikérdeztük, ahogy csak lehet. Olivia, you know, last time... Please, Marty, there's no need. Yes, there is. I know I wasn't a gentleman, and I know I should have called you, but I was young and... You don't have to explain. I wasn't waiting long for your call. I forgot about it fast. That's good to hear, I suppose. Na, hát jó. Ez is megvolt. Személyek, na Eben Wessler, na itt van az info róla, hogy Eben mostanában valamiféle húspótló üzlettel foglalatoskodik, legalábbis az asszisztense állítása szerint. Jó, ezek az infók még később hasznosak lehetnek. Verőlegény. Na nézzük, hogy tudunk-e beszélgetni a verőlegényről. Excuse me, pal. My name is Santino Featherland. Gabriel, what do you want? Chickens? Neki is valami szlávos akcentusa van. Nem, most ott kezdtem, ahol abba hagytam egyébként. Úgyhogy hál' Istennek nem ugrott vissza. Do you happen to know where Mr. Wessler went? Do you take me for a fool? Get out of here while I'm in a good mood, birds. Ajaj. Okay. Thanks, big boy. Ajaj. Ez a Hughes bácsi, ez annyira nem rendes. De van róla valami info. Gabriel húsdaráló Antipov. Egyedi is, csendes és halálos, valószínűleg Sztovóniából való. Aha. Jó. Ez a Hughes valószínűleg Eben Wessler verőlegénye. Jó. Nem tudom, hogy kérdezgessünk-e még. Milyen kedves kis cicus. Jó. Oké. Listen, pal. Maybe if... Did I stutter, chicken? Get lost. Jó, oké, nem bántjuk tovább. Ővel nem tudunk beszélni, ővel se tudunk. Róka-csóka. Jaj, ezt megnéztük, ezt tudom. You know, Sonny, I love Laura, and I swear I'm gonna marry her one day. But I gotta admit, that Natasha woman has turned even my head. Igen, csak ugye én minden... az az igazság, hogy igen, viszont az csak a fő sztorira értendő. Én meg itt mindenféle hülyeséget elolvasok, szóval... Wouldn't even think about it. There are few women as dangerous as her.
And És not just szerintem még because she's a így se fogom predator. kimaxolni. You're telling me. Jó, azt mondja, hogy itt szerintem már így egyéb nincsen. Bourbon moon hangs in the sky. Hát ez... Jó, oké, rendben van. Mondjuk gondolom az is számít, hogy milyen sorrendben hallgatsz ki embereket. Az is lehet egyébként, abszolút. This is the life, huh? What's this guy do? Igen, ezt megnéztük. Filmár. So, have you talked to Natasha? Ő is egy nyomozó. In fact, yes. She was kind of mysterious. I bet she was. You know, I've never abandoned a case before. Not voluntarily, anyway. But that woman... You're too old for this shit, huh? As you say, pal. That's exactly how I felt, too. Before you leave, take this and examine it closely. What is it? The reason I've decided all of this is Valamit not kaptam, worth valami új tárgyat kaptam. Wow, that sounds encouraging. Take care of yourselves, guys. This case, maybe it goes deeper than you'd think. Ezt már egy párszor megkaptuk, hogy ez az ügy nem tűnik, vagy nem olyan egyszerű, mint amilyenek elsőnek tűnik. Old croakers. You're safe while I'm here. Okay, I didn't say anything. Csőrömlapos. Jó. Kérdezni lehet tőle, majd kérdezünk is, de megnézzük, hogy mi az, amit most kaptunk. Aha. We stepped into it, didn't we? We stepped into it, didn't we? És ez micsoda? Ezek valami telefonszámok lehetnek? A nevek vannak rajta. Nem tudom. Of all that's furry, what kind of a list? Ja, most mondja, hogy milyen lista. Exactly. I have no idea, but I don't even want to find out. Those names, all top dogs. Maybe they play cards together. Sure, that's very likely. Anyway, I pried this list out of a dead man's hand. Hulla kezéből feszegettem ki, akit valaki a Wessler rezidenciától pár kilométerre dobott ki az erdő szélén. I should have known she was keeping secrets. Aha. Keeping secrets. She's the secret herself. Thanks, Filmar. This could be important. Don't thank me. Maybe I've just signed your death warrant. Oh, thank you, sir. Ah, shut up, Marty. Van egy új helyszínünk. Nézzük azért. Nyomból szerintem megfogjuk. Nyomból átolvassuk, hogy mink van, jó? Én azt mondom. Nézzük hát, hogy milyen nyomaink. Jaj, tényleg volt az a gazella, azt hiszem gazella volt, aki találkozni akart Felsőnyiba, azzal találkoztál. Hát azzal még az elején. De így külön nem mentünk el még hozzá. A lakásán voltál fent. De te a Natasára gondolsz egyébként? A Natasha Katzenkóra, aki egyébként egy macska? Mert ővele beszéltünk, és neki tényleg a lakásán voltunk fent. És őt kikérdeztük. De az a gazella... Azaz, igen, akkor ja, igen. Az áldozat, aki egy hölgy, különös fenyegetéseket kap. Fenyegetések mind írottak. A különös hír Deborah Ibanez, ez a Deborah Ibanez volt, aki fölbérelt a Katzenko nevében minket, megbízolja egy bizonyos Natasha Katzenko. Jelenlegi párja a retteget gangster Eben Wessler. Natashát a Cár klubban találjuk, ez meg is volt. Natasha ismerte a feleségemet Mollit valahonnan, vagy csak nagyon jó informátorai vannak, minden esetre ki kell derítenem, mi a kapocs. Így van.
A jó öreg filmár úgy tűnik tud valami fontosat Natasával kapcsolatban, de addig nem beszél, míg nem találkoztunk a nővel. Elég idegesnek tűnt, szóval valami fontos lehet. De ha beszéltünk a nővel, és akkor ő meg adott nekünk egy új nyomot. Szia Narnia, hello, hello, mi újság? Mi a helyzet? Ibn mindent megtett, hogy kerülje a témát, amikor a fenyegetések kerültek szóba, biztos, hogy többet tud, mint hajlandó volt elmondani. Natasha valóban fél, és a félelme őszinte, de mégis elhallgat előlünk dolgokat, és ez nagyon nem tetszik nekem. Így van. Natasha meghívott a hétvégi házába. Így van, hogy megmutasson valamit. Más helyzetben örülnék ennek, mint majom a farkának, de most inkább aggodalommal tölt el a dolog. Így van. A fenyegető üzenet, hogy pontosabban fenyegető szó, amit Natashának küldtek, gyomorba vágóan egyszerű. Kurva. Rövid, de annál sokat mondóbb. Csak pár nevet ismertem fel a listából, amit filmár... Na most ezt adta most a kezünkbe. Condi Holmes. Köszi. Filmár nyomott a kezünkbe, de azok mind a Cloville legfelsőbb rétegéhez tartoznak. Lehet, hogy csak egy esküvői névsor, de kétlem, hogy ez lenne a helyzet. De azt mondta egyébként filmár, hogy egy hullának a kezéből nyomta ki. Vagy vette ki. Amit az erdő szélén hagytak, szóval nagyon jó. Na, mit tudtunk meg Natasháról? Az impozáns nevekkel teli listának valami köze kell legyen Natashához, így talán a fenyegetésekhez is. Yes. És akkor filmárról megtudtunk valamit. Filmár korábban maga is Natashának dolgozott, ezt tudtuk egyébként, de kiszállt az ügyből, mielőtt túl forróvá vált volna a talaj. Minden esetre megtartotta az egyik bizonyítékot, jó magánkopóhoz híven, ami most nagyon is jól jöhet nekünk. Szuper helyek, és akkor van egy új helyünk, Weekend House, Natasha Katzengo hétvégi háza, a város talán legtisztább és legelszeparáltabb negyedében, virágvárosban áll. Kíváncsi vagyok, a cicus vajon mit rejtegethet ott. Ez a Weekend House. Jó. Oké, de most már tudunk kérdezni. The truth is, Ibn's a dirty bastard, but he's likable. It must be his charisma that snared Natasha. Maybe there's more to it than simple wild love. Who knows? Animals commit the dirtiest of deeds for wild love. You've got a point. We stepped into it, didn't we? That's an understatement. All of these names Belong to the upper crust. Yeah, I noticed. It's only some sex cult, if you're lucky. Pervers szekta és semmi más. Don't even go A there, nagyok Marty. játéka, ahogy szokás mondani. Yeah, all right. Ki sem mond Marty. Hát tudja, hogy mire gondol. Wonderful girl. Either I'm gonna kill her or I'm beginning to like her. Elképesztően, hogy ha nem szállok ki időben, vagy agyonlövöm, vagy I beleszeretek. swear I've heard that before. To be honest, me too. So, Natasha invited us to her weekend house. That's either very good news or very bad news. 50%. That's not that bad, is it? Vagy ez, vagy az. Hát 50-50% az biztos. Itt az ideje, hogy csiripeljen valamit, azaz. Tényleg. That's an admirable attitude. Vagy nyávogjon. Mármint Natasha. Nem filmár, de filmár csiripelhet is akár. Attitude, yeah, he's got that. Most of the time, I think that's all he's got. Hey, Who is this woman anyway? She's like Ibn's shadow. Nobody Szia knows Renny, anything hello, about hello. her. Csirip, csirip, na szia, mi újság? Hogy vagy? Bejöttél csiripelni. Mégis ki ez a nő? Mintha csak Ibn árnyéka lenne, de szinte semmit I sem don't know tudni if she has róla. anything to do with the case, but it's worth keeping an eye on her anyway. More women, more trouble. Lányok, ezt ne olvassátok el. You already fantasizing? Csak ne írjon, az macska kaparás lesz. Igen. És nem kizárt egyébként, hogy lesz egy ilyen poén egyébként Narnia játékban.
most people say she's the rat's lover too. But next to Natasha, I doubt he'd want her. Anyway, the pussycat would have already torn her to shreds. Could be. Jó. Isn't that Fillmore standing over there at the bar? Ah, you're right. That time to say, Jó. take care of yourself, old bird. You're one to talk. Jó, elköszöntünk tőle. Creepy little squirrel girl. Mókus fruska. Itt a csapos. Don't be shy, Sonny. Just ask him for a drink. Still talking to yourself, huh? Great. Hey, Big Valamit Nose, lehet... where did Mr. Wessler go? Aha, most lehet tudni. Hey, nagy orrú. Szerencsétlen mindig belekötnek. Tegnap megnéztem a Sin City-t. Még mindig imádom. Ugye? Unfortunately, I don't know, Big Faith. But I wouldn't tell you even if I did. Really? Say, did anyone ever tell you that you're an irritating piece of Szerencsétlen, de semmit nem csinál ez a... de belekötnek, meg mindenféle hülyeségeket mondanak neki. Minden rendben, jó vagyok. Óvatosan várom, hogy elteljen ez a nap. Nem vagyok babonás, de azért dolgozik bennem a péntek tiszt. Vehetek, mi a helyzet? Ma már odaérgettem egy tarhonyát. Ó, még nálunk is tarhonyaleves volt egyébként. Top Gun-t várod? Na, ja igen, azt mondtad is, Csigusz. Jó, azt hittem, hogy más írta, de láttam, hogy Csigusz te írta. Na jó, mindjárt lassan, szépen lassan kilábalunk ebből a napból, úgyhogy kitartást Reni. Dőlj hátra, ne nyújj semmihez, ne csinálj semmit, csak nézd a streamet, és akkor biztonságban leszel. Rendeltetek pizzát, nót. Anything else, dear sirs? Have a good night, Longface. Szerencsétlen. Na, jó. És akkor itt már nincsen senki, akivel tudunk beszélni. Jó, elmegyünk valahova. Ez a hétvégi ház. Itt a Hobdog. Itt voltunk már. Clovelly rendőrkapitány. Most 3 rész van. Most nem tudom, hogy a rendőrkapitányságra visszamenjünk-e, vagy menjünk a hétvégi házba. Kiszedtem az éprészt. Jó van. És nem tudom, hogy hova menjünk. Menjünk a hétvégi házba, a Hobdogba, vissza. Menjünk vissza, hát ha megtudunk valamit, hogy... Ooh, a nice cup of coffee. We're not here for the coffee, Marty. Zip always knows more than what he lets on. It'd be worth interrogating the old trash panda. If he forgave us for wrecking his joint last time. He'll never forgive us, Marty, but... I hope you're right, old bird. Jó, ezt tudjuk már szinte. Ezzel tudunk-e most beszélni? If there's something we can do for you, just say so. Well, all right. Jó, ővele még mindig nem tudunk beszélni. Bemegyünk a sráchoz. Jeez, boys. Out of 2000 joints in the city, how to end up here, eh? Francba, fiúk, muszáj a város. 2000 csehója közül pont az enyémbe Hello to you vetődnetek? too, Zip. Hello How's it neked hanging? is, Zip. Hogy itt I jel? had no problems until now. Ugye ő nála már Don't be voltunk such a egyszer, az drama igaz? queen. We just want to ask you a couple of questions, then we're out of here. Narnia. Ez nagyon jó csirkekopó lennél szerintem. Hát pedig a leves az finom. Sok folyadék is elterít, lehet még jobb is, ha az ember fogyézni akar, bár fel ne tudja. Hát igen, az is attól függ, hogy milyen leveskét eszel. And we won't even trash your place this time. What? I say let's get it over with very, very quickly, chickens. Relax, pal. We'll be as fast as a hummingbird. I'm not your pal, and you're as far from a hummingbird as I'm from a polar bear. Békönbe tekert mája, az nagyon jó hangzik. Gomba ágyon, azt a mindenit neki. Ez igen. Mindig az a cél, hogy főzök, de aztán közben jönnek a dolgok. Igen. Igen, ez ilyen. Don't be so hard on yourself. Én is felszedtem pár kilót, úgyhogy... De engem is elcsábít mindig valami. Itt van egy új ember. Ez kicsoda?
Ez ki a retök. Na nézzük, hogy... We've just come from the Tsar Club, Zip. Na. Who do you think we met? If I can guess one, I'd say, was it His Majesty Hobart Ibn Wessler, the Rat Prime himself? That on, pal. What a surprise. So, what do you want to know? Just because I don't know anything. Of course you don't. Just a couple questions. Go on, boys. Hurry up, will you? Na, most már... Zip? Quiet. Bocsánat. Look what we found, Zip. Furry hell. Who'd you beat to death for that? Beat to death? Who do you think we are? We simply confiscated it. You sneaky. Szimplán lefoglaltuk, mint bizonyítékot, persze. Ezt a zsebre vágta a nagy üveg viszkit. Azt a drága viszkit. Tuti pénzmosás? Hát lehet. Igyál meg nagy csóvár vizet evés előtt, és akkor nem zavar. Mondjuk, én ha eszek, akkor iszok is közben. Ahogy én is úgy szoktam. Múltkor toltad magaddal rántott húsit, most meg palacsintamán. hát igen. Megmondom őszintén, igen. Hát nem tudtam ezeknek se erre. Bencenek pont úgy van az ivással, és közben úgy az eltelít. Ja, igen. Don't make me laugh. It's worth 3 times that. 50 dolcsit a méreg drága viszkiért. De hülye ez? Give me a break. Tough luck, Trash Panda. We also ran into Filmar, Filmar? Who's that? a grumpy old raggedy-ass hawk. His manners are even worse than mine. Ring a bell? You mean Marlowe? Was Marlowe. Now he goes by Filmar Lowe. Oh, I see. So that means he's still alive? Yeah, I'm almost not surprised. The old guy has a reputation of being indestructible, huh? He is. And he gave us something that could mean something. Look at this, Zip. Na, megmutatjuk neki a listát, hát ha tud róla valamit. Crap, what's this? The guest list at a king's birthday party? Hey, that's not even a bad guess. What do you make of it? This piece of paper's from so high up where I've never been myself, boys, so don't ask me. Jó, szóval ő nem You tud didn't get any semmit. younger, pal. You're telling me? You look like you have... To be honest, I've never... You will when the big sleep comes. And what are your plans? Of course. You got A couple, yeah. You know what? Your mother's a goat. Szép. We spoke to Natasha. She's scared. Well, it's not good life insurance to be the girl of the most powerful gangster in the city. Hát nem egy életbiztosítás egy nagyhatalmú gangster barátnőjének lenni. Ez mondjuk így van. It's not about that. Someone's been writing offensive messages to her. She feels threatened. I only know that every second husband in the city wants to have her, and every second wife wants to wring her neck because of that. Nothing else. Thanks, Zip. But we're not any further ahead. But not further back, right? Tehát ezt jó kibeszélte. Jó. Huh? What more do you want? Is it forbidden to stand around at your... Go stand around somewhere else in the city. Kösz. Jó. Nagyjából nem sok mindent tudtunk azért meg. Na, ez kicsoda? Damn it, what's the scribbler doing here? Sniffing some juicy story? Új személy. Biztos valami szaftos I sztorit think I still owe him szimatol. a great big left hook. What did he do this time? Oh, nothing. Just since I first met him, I wanted to Csak punch annyira him in the bemosnák face. már neki egyet. Hogy bemosnék neki. Igen. Az jó egyébként, Narni, nekem is többet kéne innom. Én is kevés folyadékot viszek be, ez a bajom. Igen, csak. Az a baj.
Hát igen, Reni, a kávé az meg elvonja a vizet, azzal az a probléma. Kösz, Reni. Értem. Ha már így beszéltünk róla. Akkor lefetyeltem egyet. Na ugye. Igen, nem sokára jön a Condiskord. Hát igen, még egy 11 ember. Még egy 11 ember és megnyitjuk. Úgyhogy lesz szám hype. I can understand that. Na, beszélgessünk. Timothy, tehát ő egy újságíró. Firkász. Hello, boys. What a pleasure to see you. Answering your question, no, not really. Not me, anyway. I'm always where the story Mindig ott vagyok, ahol a sztori van. Oké. Egy sirály. I can't see it anywhere. Azám, lesz szám hype. Igen csak. It just stepped through the door, pal. Oh, you mean us? Well, I think I'll have to disappoint you. The chicken police are back together? I can't let that go without an ink stain, am I right? No, Timmy, you can. We're not working, we're just having a little fun, that's all. I'm not buying that, boys. You'll have to, Tim. We'll see about that. Is Jó, that rag you work for still around? Megy még a szennylapod? Nagyon jó. I mean, the most read and highest ranking newspaper of the city, the Clawville Chronicle? Aha, szóval a Clawville Chronicle-nek dolgozik. Oh yeah, that's what it's called. I see that you still have your famous sense of humor, Sonny. Such a joy. Yeah, I do. Tehát ő Timothy. A firkász. Mégpedig Timothy Saltwater. Egyedi ismerte hangos és idegesítően lelkes. És nagy szerencsétlenségünkre a csirkekopók első számú rajongója. Hello Dano, hello, how are you? How you doing? Tollasja a hátad, azaz. Jaja. Csirkekopók első számú rajongója. Hála a jó Istennek. Firkász Tim, valódi nevén Timothy Saltwater, egy igazi mindenlében kanál alak, és mégis Clawville egyik legjobb oknyomozó újságírója. Annak idején nagy szerepe volt benne, hogy a csirkekopók azzá lettek, amik sokáig voltak. Igazi sztárkopók. Igen, mert gondolom ők írtak róla. I have nostalgic days, I am playing Gran Turismo 2. Oh! That's good. That's good. Great hype, Gran Turismo 2. And did you play with Gran Turismo 7, the new one? Did you try it? This game? Jó, megnézzük, hogy akar-e majd. Elmondjátok, mit kerestek errefele? Not a chance, Timbo. The truth is, Timbo. we're already leaving. Timothy sósvíz, azaz. Minden lében sirály, igen, igen. Sorry, pal. Maybe next time. Jó, nem vagyunk vele annyira beszédesek. Jó, ezt megnéztük. Van-e itt valami, ami esetleg még korábban nem lehetett megnézni? Firkák közül van valami új? Nem. Nincs. Új zene. Voltál már ragadozóval? Meghallgatjuk ezt a voltál már ragadozóval? Amazing emulators are there. It will upscale games to 4K. Yes,
Good, good. Van kedvenc karaktered a játékban, Kon? Harap belém, baby, igen. Azaz, az is jó. A harap belém, baby, az ez. Tessék. Hogy van-e kedvenc karakterem a játékban? Egyébként szerintem Marty az jó arc. Az egy jó karakter. Mindegy, elég jól meg vannak írva egyébként a karakterek. Marty az nekem olyan fiatalos, szimpatikus. Sonny az ugye kiégett, idősebb, stb. Tehát ilyen kiégett zsaru. Egyelőre még csak Martit mondanám. Natasha rettentő érdekes karakter, de egyelőre csak ennyit mondanék, mert több annyira nem fogott még meg, vagy nem tudunk róla olyan sokat. I had Gran Turismo 2 sitting long time in my desk, so I tried it after 15 years. Yes, and did you play with Gran Turismo 7 with the new game? Oh wait, so maybe even longer. Oh, very old school. Milyen gúvat szemű tyúk ez te? Gúvat szemű tyúk. Ja. No. Oké. Innen nem tudunk egyébként úgymond kimenni valamiért. Tehát, hogyha innen bementél, akkor vissza nem tudsz csak a térképről menni. Úgyhogy elmentünk ide. Hát megnézzük a rendőrkapitányságot, hát találunk valami. What exactly are we doing here? Let's hope we can learn something about Natasha and Ibn by sniffing around before we visit that weekend. Igen, hát ha megtudunk valamit, még mielőtt elmegyünk abba a hétvégi házba. From Phyllis and Roy's? Well, I wasn't exactly thinking about them. Yeah, figures. Ez a Phyllis meg Roy's. Are those two gonna stand out here all night long? I don't know, but I wouldn't put it past them. They're operating by some incomprehensible logic, at least for simple birds like us. I wish we had the smarts to understand. Maybe one day. Egyébként Reni, szerintem a szinkronhangok is baromi jók, tehát rettentő jól hangoznak, nem tudom, hogy vagytok vele. There is no emulator for PS5, maybe in 10 years. Yeah, I understand. Okay. Maybe in 10 years. Na, valamit tudnak-e mondani? Uneventful so far, Sonny. But now that you're rolling together again, I suppose we'll have some excitement to look forward to. What do you mean? Are you kidding? Last time you shot up a theater. Szétlőttetek egy színházat, aztán meg, ha jól emlékszem, egymást is. Ja igen, mert Marty egyébként belénk lőtt. Még korábban, amikor társak voltunk, de nem tudjuk ennek a sztorinak a történetét. Komoly játék egyébként. I have also Gran Turismo 6 from my old PS3, but PS3 emulator is very buggy, not working good. Aha, yeah, yes, I understand. So PS2 and 1 emulators are fine, I think. I have played with a Naruto game on emulator on PC, PS2 emulator. It worked good. So I had not any problem with this game. Ó, Csigus! Jesus Mária! Azt a mindenit neki. Köszönöm szépen a 3
darab, jól látom? 3 darab, igen, 3. Várjál csak. Sorry. 3 első fokozatú, azt a mindent, 26 ajándékot osztották ki a csatornán. Jézus Mária, Csigusz, nagyon szépen köszönöm. És köszönöm a srácok nevében is. Köszi. Thank you, Csigusz, thank you. Then welcome. Welcome to our family. Please use the emotes. These emotes created by Rhinoceros. So these are very cute emotes from Rhinoceros. Thank you. Köszönöm Jessica-nak és Danónak is, illetve Nímiás számára is a feliratkozást, Csigusz. Nagyon szépen köszönöm. Nyomjuk is a hype-ot, hadd szóljon. Hadd szóljon neki, úgy is van. Jól van, köszönöm még egyszer. Köszi. No. Igen, szóval a sztori az volt, hogy ő elénk lőtt Marty. Az, hogy mi volt a teljes sztori, azt nem tudjuk még. Hát ez egy komplikált este volt. Do you remember our old squad car that ended up in a swamp? I could never get over that. It was the best partner I ever had. Ó, Reni, nagyon szépen köszönöm a 15 bitedet neked is. Köszönöm. Nagyon aranyos vagy, tényleg. Nagyon cuki vagy, tényleg köszönöm szépen. Nagyon jó fejek vagytok, tényleg köszönöm szépen. That's good to know, boss. Truth hurts, pal. Never mind. I'll live with it. Jó. Menjünk be szerintem. Kint már annyira nem... Itt van Boszkó. Itt van Jardin közrendőr, meg Barkman Barkman, tehát oké. Igen. Irodákban nem megyünk föl. Monikával beszélünk, jó? Monika, beszélünk itt az emberekkel. Boszkóval, Mónikával tudunk, meg hát a közrendőrökkel nem. Do you remember Monica ever going on holiday? Honestly, I can't. Sometimes I can't decide if it's admirable. Maybe a bit of both. But is it selfish to say? Jaj, Csigusz, nagyon szépen köszönöm a feliratkozást. Mármint a következő feliratkozás ajándékozást Rhinoceros számára. Hát Reni, használd az emótjaidat nagyon nagy kedvel és szeretettel, úgyhogy köszönöm szépen, Csigusz, még egyszer. Köszönöm szépen neked is, Reni, hogy itt vagy. Meg mindenkinek. Thank you, Dano, that you are with us. so long time. Hagyjuk már abba. Yes, Chicken Detectives, Chicken Police, the name of the game, and this is a Hungarian developed game from White Gentleman's. White Gentleman's is a Hungarian game developer. And dog is suspect. No, dog. His dog is a cop too. Dog is a cop as well. Boostolt maciusi gyűjtögetés is van, azaz. Jaja, lehet gyűjtögetni a maci húsit. Úgyhogy tényleg nagyon szépen köszönöm, Csigusz. Neked is és mindenkinek. Te szereted a troll emótot spamelgetni? Hát jó. Nyugodtan. Na, srácok, köszönöm szépen még egyszer, most egy kicsit haladunk a game-mel is, mert nem jutunk a végére.
Nekem egyik nagy favorit. Ugye? Egyébként jó is ez az emót. Na. Yeah, I feel the same. That's all right then. So soon? That was fast. Almost a record. Sorry, Mon. We're just here for a little, info. When are you not here for that, boys? How about wish me a happy birthday for a change? Mikor nem akkor? Csak egy kis infóra lenne szükségünk volna. Na, persze, hát mikor nem azért jöttök? Mi lenne, ha mondjuk felköszöntenétek a születésnapomon? What? Is it your birthday today? Of course not. Don't be silly, Marty. You know exactly when it is. We've talked about it a dozen times. Yeah, of course I know. Yeah. So, Kínos csend. with this and that? Of course, boys, but be quick about it. I'm in over my head with paperwork and blood boils breathing down my neck. Blood Boy főnök is itt liheg a nyakamban. Blood Boy főnök is itt liheg a nyakamban. Na hát, nagyon jó. Nagyjából igen, Csigusz, igen. We'll be quick like a hurricane. You're very lucky, boys. You just missed the boss by 3 minutes. Right now, he's trying to get Meloid próbálja kivakarni a WC-ből, az jó? Can't hold his liquor, huh? Neither on or off duty, but today he is sloshed. Well, he's a water buffalo, isn't he? He knows how to swim. No, Sonny, just a buffalo. The two are totally different things. Jó, mit tudunk Guess who we met kérdezni? today? In person, Mon. King Hector III? Even better. The one who commands the king. Wait a minute. Hobart Wessler? Damn right. Hobart Ibn Wessler. Aki parancsol a királynak, ő ekkora nagy ember? Wow. And you're still alive. Már nem úgy gondolom, hogy nem szó szerint parancsol a királynak, hanem gyakorlatilag, mint hogyha az ő kezében lenne itt minden, a király is. Reni. Hát meghatódtam egyébként, igen. Hát igen. Jaja. Hát nem is tudom. Volt egyszer, azt hiszem, hype vonattán a csatornán. Az menő volt, az jó volt. But seriously, have you heard that he wants to get out of the black market business? Allegedly, he's trying to clear his name with some kind of new meat substitute. His name's gonna be rather difficult to clear. It's a heroic and impossible venture. I haven't heard about it, but it's an interesting addition to what I know. Which is? Ibn's been acting very strange lately, and he left most of his business dealings to one of his goons, Mickey. Also known as the Butcher, the Mongrel, and the Slayer. Ezt tudtuk eddig is, hogy a Mick, ez a hentes, vagy Mócsing, ahogy őt hívják, bizonyos üzleteinek jó, hát egy részét átadta neki, az irányítása alá helyezte. Oké, ez tiszta sor, ez megvan. Yeah, we once had the pleasure of meeting him. That's all I know, boys. I know it's not very much, but it's something, I guess. I'll keep my ears open. Thanks, Mon. Listen, Mon, a reliable old friend shoved this into my hand. Could you take a quick glance at it? Quite an imposing list. What could those numbers mean? It could be a date even, but no. This is something else. That's what we were thinking too, and we got nowhere. But you see a lot of documents. So, is there anything familiar about this? Unfortunately not, boys. The names are imposing indeed, but based on this, it could be almost anything. The richest of the rich get together on all kinds of excuses. Azt tudjuk, hogy azon a listán gyakorlatilag a felső 10 000 neve van, aki ebben a városban él. It must be a secret cult. It could be, of course, but also anything else. I'm sorry I couldn't help you more. Don't mention it, Mon. Thanks for your time. Or, wait a minute. Hoppá, There is várjunk csak. something.
Lehet, hogy ti ezt azonnal kiszúrtátok is, de egy valami mégis szemet szúrt nekem. Stop teasing us, Mon. I'm sure you've noticed that all the names in the list are men, right? Csak férfiak vannak a listán. Yeah, of course we noticed. hogy szabadkozik? Persze, egyből láttuk. Ez volt az első, amit észrevettünk, hogy férfiak vannak a listán. Hát egyértelmű, zsaruk vagyunk, hát ez mindig föltűnik. Nagyon jó. Nagyon jó. Ja, nem tudtam, micsoda buli lesz, nem tudtam hirtelen mi merre hány méter, jaja. Úgyhogy igen. Thanks for the observation, Monica. Don't mention it. I'm just a receptionist. Én csak egy recepciós vagyok. We saw a pretty good show at the Czar Club tonight. Good for you, I guess. Natasha? Natasha. She performed a new song. She also sang about... Ez már nő volt az a dal, amit előadott a Natasha. And? That's confidential, Dollface. Anyway, I can't help wondering about that woman. Her past is a mystery, and I couldn't draw much out of her in person either. Women like her always have something to hide, Sonny. I think that's exactly what makes men fall head over heels for them. I know another broad who's all mysterious. Oh yeah? What's her name? I'll look her up if we have a file on her. Marty, shut up. Oh, you mean me, right? All Csapja a mysterious, szelet. full of secrets and grace. I didn't even hear that, Marty. Hogy kiröhögi. Azon filózok, min akad meg a szemüvege a recepciósnak. Hát, szerintem... Nem tudom. Jót kérdeztél, nem tudom. Olivia Blackwig. A woman called Olivia Blackwig. She's currently working as Ibn Wessler's assistant. We don't have a file on her, but there are a few Blackwigs that could be related to her. Mountain goat, crow, or cayman. Aktánk nincs ugyan, de van pár Blackwig, aki esetleg hozzá köthető lehet. Hegyi kecske, varjú vagy kajmán. Hát holló. Crow, around Ja, 30 to varjú, 35. bocsánat. Very pretty socialite. Maybe we have a catch then. Theodore Blackwig was a Theodore rather Blackwig influential elég banker befolyásos until he went bankár bankrupt. volt, amíg He el died nem a few years back, szegényedett. but his daughter Pár couldn't éve end halt up meg, in a the lánya same könnyen social bekerülhetett circles olyan as Ibn. körökbe, ahol Ibn mozog. Aha, szóval valószínűleg ez a Theodore Blackwig, ennek az Olivia Blackwignek az apja lehet, aki meghalt? Meghalt talán? Lehetséges, And since they elképzelhető. lost their money, she took a job as his assistant. Yeah, it would fit the picture. But it's a big city, Sonny. There may be more than one Crow family with a Blackwig name living here. Thanks, Mon. I'm glad I could help, boys, as always. If it doesn't take a lot of my time, that is. We know. We're not even here anymore. Jó, hát kikérdeztük Monikát. Listen, doll, we have some questions. Make it quick, boys. I'm busy. Listen, doll, we... Ja, ez még a kérdésekhez. You know, if there's anyone who knows anything about anything. Kinda long-winded, but I agree. Jó. Kikérdeztük. Boszkó. Na, Good old Bosco's slowly becoming the same piece of furniture we are. Sure. You remember when beszélünk he was just ővele a is. little Hát ha green lapdog megtudunk for a tőle while? is He egy-két always was dolgot. a talented little pooch, I have to admit. But the filth that seeped into everything in Clawville has reached him, too. It reaches everyone one way or another, right? One way or another, it does, Marty. Hey, big guy. Hey, Cox, what's up? Back here so soon? Visszaelvett ide titeket a fene. I'd rather be anywhere else than here, Bosco, but we're sniffing around on a case. Who? Are you trespassing again? Who? Us? What are you thinking? Just an old case. Still open. Not official, but not active either. We're not bothering anyone. You know, old habits die hard.
I know. I'm just messing with you. So, how can I help you? You still remember Philmar? Do you mean Philip? Of course I remember. He's got quite the reputation with that Philmar alias. We just met him. Small world, huh? Do you know what he's up to these days? Yeah, as far as I know, he's investigating petty Itt is zsarolási ügyekkel szenved, na meg szegény Csoringerek után kajtat, akik csalják az asszonyt. Aha, tehát hát igen, ezek nem annyira érdekes ügyek, amikkel most a film már dolgozik. Anything else? Did he get mixed up in something that stirred up a storm recently? Yeah, I don't know about that. We haven't seen him at the PD for a while. He's usually a frequent visitor. Why? Did he run into some fishy business again? Possible, Bosco. But I'm not sure he'd want to make the same mistake. Wise decision. Listen, Na, megmutatjuk Bosco, neki is a what do you make of listát. this list? Maybe it's the guest list of some fancy ball. These are some rather influential names, the ones I recognize. Filmsztárok, anyway. politikusok, még pár név a 12-ek tanácsából is, ha jól látom. If I'm not mistaken. You're not. Új kódex bejegyzés, na azt majd elolvassuk. Akkor valószínűleg ez a 12-ek tanácsával lesz kapcsolatban? I'll gladly accept a nice big juicy bone in exchange for my silence. Mert ha igen, elfogadok egy kis velős csontot a hallgatásomért cserébe. Stop screwing around, Bosco. It has nothing to do with our case. Which is what, exactly? We're still not gonna tell you. Listen, Bosco, what have you heard about that singer, Natasha Katsenko? You mean that little bimbo fooling around with Ibn Wessler? They say she's the jackpot, but I've never been into cats, you know. Sosem voltam oda a macskákért, hát kutya révén azt mondjuk el tudom hinni. Könnyen lefizethető a blöki, hát igen. You couldn't be more racist if you tried, Bosco. Azt mondja, ennél akarva se lehetnél kutyább. I'm simply allergic to them. I can't stand being around them. I don't even take cases. Macskás ügyeket nem is vállal. Allergiás vagyok a szőrükre, a sajátjára, akkor biztos nem. Good for you. I should have used that excuse myself. Ezt a szöveget én is beadhattam volna. Why? Is your investigation related to her? What? No, of course not. We just came from her show. That's why I asked. And what's she like? Milyen a spiné? Well, I guess your cat allergy would go away for the rest of your life if you met her. Really? Maybe I'll have a go and see for myself one day. Jó, tehát akkor kikérdeztük. The boss? He's not in a good mood. Malloy got so drunk. Malloy annyira berúgott, hogy összepisálta magát. And we just put the cherry on top, huh? Mostly you, Sonny. No offense. None taken. I'm used to it. Everything rolls right off my feathers. Jó. Blood boils in there and I don't want to run into him. I wholeheartedly agree, partner. Let's avoid the whole office. Kerüljük az section iroda as much as részleget, ahogy csak possible. tudjuk. Jó, oké, vettem. Tehát akkor oda nem megyünk. Miss Jardine, one of the 7 female officers of the Clawville PD. Officer Barkman, unwavering cop and a slavering beast. Fékezhetetlen nyálgép. Megnézzük, lőtéren van-e valami újdonság. Itt a poszter, akiről olvastunk a hölgyikéről. Shell, Marty gyöngyszemei. You sure we won't need Layla? You call this... She's not a... Oh. Nagy fegyvermániás a fickó. Itt lőtéri gyakorlást lehet csinálni, de úgy tűnik, hogy szerintem más talán itt nincsen. Akkor visszamegyünk. Jó, szerintem itt akkor rendben vagyunk. Volt egy kódex bejegyzésünk. Ezt el fogjuk most olvasni. Itt van. Council of 12. Azaz a 12-ek tanácsa. Ugyan Clawville monarchia,
A valós hatalom és a törvénykezés a király mellett a 12 tanácsának kezében van. Sokak szerint kizárólag az ő kezükben, míg a király maga már csak báb és szimbólum. Akárhogy is, a tanács tagjai a város leghatalmasabb állatai rögtön a király után, és legtöbb esetben nem csak politikusok, de nagyhatalmú üzletemberek is. Tehát a tanács tagjai a város leghatalmasabb állatai rögtön a király után, és legtöbb esetben nem csak politikusok, de nagyhatalmú üzletemberek is. Igen, tehát akkor az ország gyakorlatilag alkotmányos monarchia. Jó, elmegyek WC-re. Egy kis szünet, nem sokára pár perc és jövök. Ne szaladjatok el. Na, mindjárt jövök. Na, meg is jöttem. Reni, hihetetlen, hogy egyre gondoltunk, pont inni akartam. Köszönöm a kiváltást. Túl sok vizet lefetyeltettél. Hello, Némia, szia, hát mi újság? Puszi a pocódra, meg egy arasszal lejjebb. Íjjjjjjjj, no csak, megmondalak, az uram. Szia, Nimi, hát mi újság, hogy vagytok? Hello. Na, folytassuk. Akkor itt meg is vagyunk. És elvileg akkor a hétvégi házban tudunk menni, még a hobdogba még talán el tudunk menni, de hát ott az előbb voltunk, úgyhogy tök fölösleges. Úgyhogy megyünk Natasának a hétvégi házába. Well, if there's one thing I'd learned during 20 years of detective work, it's that if someone wants to meet you at a remote location at night, you should bring an army for backup. One time, me and Marty were stupid enough to underestimate a situation like that, and we never really recovered. And yet, here we were again, about to step alone into something hauntingly familiar. És itt van Natasha Katzenkónak a hétvégi háza. As the old dogs say, balls to the wall. Fejjel a falnak. This place gives me the creeps. Csirkebőrös leszek ettől a helytől. No. Tudok én mindent. Mikor érkezek vasárnap? Nimi, nem tudom még most egyelőre most megmondani, de vasárnap már biztosan fogom látni. Hogy mikor. Bezeg ide nem jön hozzá. Hát Csigusztál egy icipicit messzebb vagy. Tudom, nem kifogás. Pedig mennék én. Viszont Nimi, meg fogom neked tudni mondani, csak vasárnap, ha az nem probléma. Ha az rendben van úgy, akkor meg tudom neked mondani vasárnap. Jó? Vasárnap akkor egyeztetünk még.
Egyébként nem sunyi találka lesz. Add fel magad fénypostán. Azaz, és akkor majd kapcs Ford. Egyébként nem találka lesz Csigusz, hanem egy kis közös netes társasozás. No. Ott a poncő. I wouldn't say I like it either. Let's take a look around before we go inside. Textbook. I'm telling you, it's a trap. Shut up, Marty. Jó. Föl kéne mérnünk a terepet. Na nézzük, hogy mi merre, hány méter. Mit tudunk itt megnézni? Van bejárat, van ott egy cipő. Van ott a szó, ez a war, ez a szépen lefordítva kurva, amit fölírtak neki a házának a falára. Tehát ez az egyik fenyegetés. Itt túl sok minden nem lehet nézni. Nézzük meg először, mi ez a cipő. Női cipő. Damn. It's not a good sign. Maybe she just lost it when she hurried into the house. Yeah, right. Do you think it belongs to Natasha? No idea. Do you think I measured her feet when I was in a room? Not sure I want to know, but I wouldn't be surprised. Should we take it? Hell no. I'll buy you one if you want. This is police business. Do you mean the real cops? Do you think... I'm almost certain. My crest is tingling. Damn it. Well, thank God I have a weapon on me, or two. When do you not have one? Fair point. Stop staring at it. You're freaking me out. Okay, I just like shoes. Csak szeretem a cipőket. Hurry, hell, Marty. I don't want to know. Stop staring at it. Jó, hát ezt megvizsgáltuk, de eltenni nem lehet. A bejárat, oda bemenni még nem fogunk egyelőre. Nézzük meg a szót, hogy... So, this is the word. What can I say? The message is loud and clear. Igen, azt láttam, Nimi. Igen, láttam, hogy 14-kor lesz a kezdés, és akkor mindenki, ahogy odaér, akkor. Az tiszta, igen. Excuses. Beszélgetős, iszolgatós, mindenféle hújújúj. Milyen társas lesz? Hát azt gyere Nimi streamjére, majd holnap Narnia, 14 óra után, és akkor majd élőben láthatod, ha ráérsz, akkor gyere, kövess be Nimit. A kis Vézon Nancy Galahad. Yeah, what matters is who is it for and what does it mean? I can't misunderstand that if I wanted to. We'll see. Wait a second, did that bimbo put a spell on you? As you used to say, don't let it cloud your objective judgment, Boss Bird. Watch who you're talking to, boy. Figyelj oda, kivel beszélsz, kisfiam. You wrote that down? It burned into my mind. You wrote that down? It burned into my... Csomagtartó. Na nézzük, hogy mit tudunk itt nézni. Chicken Csomagtartó. police, hands up. Az igen. Marty, that's enough. Chicken police, hands up. Tehát elhozza Marty a puskát, Marty, that's enough. és én nem hozok se, mondjuk az én táskámban van fegyó. I haven't dusted you off in a while, partner. Looks like I may be needing you now. Jó, én szerintem itt más nem tudunk megnézni, ha csak nincs valami extra itt, de azért végig pásztázunk, hát ha van valahol valami újság, vagy valami, mert ugye az collectible azt lehet gyűjteni. De én úgy látom, hogy szerintem nincsen. Ég bent a villany. Az már gyanús. Egyébként. Jó, bemegyünk. Marty, before we enter, did you bring Big Bertha? Of course.
She's in the trunk. De azt It's megnéztük time to már. get Her Majesty out. That's what I like to hear. De megnéztük már a csomagtartót. Ja, most aha, jó. Oké, most engedi. Big Berta. Let's go. Hello, my beauty. Van egy új tárgyam. Just don't point it at me. Aw, scared? Take it easy. I swore I'm not gonna shoot you again. Very gallant of you, partner. What, are you still pissed at me? I'm happy to remind you why you got shot the first time. Nagyon szívesen emlékeztetlek rá, hogy miért kaptad azt a I golyót. get it. Just shut the fuck up already. Kussolj már. Jó, akkor van egy új tárgyunk, tehát akkor most lehetett fölvenni a puskát. Lehet, hogy lesz majd olyan lövöldözős, mint a játék elején. Azt a mindenit, Songohan, hát hello, mi újság? Szép estét neked is. Milyen volt a rajzi Nyestinél? Már végeztetek is? Ott a 6 hónap, bizonyám. Itt balhé készülődik, igen. Hát hogy vagy, Songohan, mi újság? Jó, hát a fegyót azt elvettük. És itt hol látom? Itt sehol nem látom. Ugye? I haven't dusted you. Oh man, I totally get you. Itt nem látom benne, pedig eltettem. Na mindegy, lehet, hogy ez valami bagocska. Igen, már leléptek ketten, és úgy már kevesen voltunk, de jó volt, lettek szép alkotások. Na, szuper! Az nagyon jó, az a lényeg, hogy jól éreztétek magatokat. Stop stare. Jó, ez nincsen. Jó. It's the nothing. What was that? Forget it. Just an old quote from a movie. It means it's fucking dark in here. Flashlight. I didn't bring one. Me neither. What a pair of fucking professionals. Nem hoztam zseblámpát, jó? But you do have a shotgun with you. We should have shotguns for this kind of deal. Is that from an old movie? No, it's an original. Figures. Azt a mindenit neki. Jesus. She was lying on the floor. Földön as feküdt, if és she mintha was csak aludt sleeping. volna, szinte békésnek looked tűnt peaceful. szinte. A hatalmas vétorcsa azért rontotta az összképet, szegény, törékeny, de borratán, túlságos és tiszta, és ártatlan voltál ez a városhoz, de látod, a mocska Maybe you végül were too téged is pure and ellepett. innocent for this city. Tudod, nem sok állat tud But in magas the end, sarkúban úszni. its filth pulled you under. You know, no animal can swim in high heels. Wild gods. Fuck even. Yeah, it's her. Deborah. The girl who came to my Ő, house. igen, ő volt az, aki fölvette vagy akinek a nevében Natasha Katzenko bérelt föl minket. I figured. Megölték. What the hell happened? Was it Megölték. Natasha? Is this what you wanted us to see? Megy a csirkenyomozás, már haladgatunk, most már úgy kezd beindulni a sztori. És mikor csontjára ül a bőr... Micsoda? És mikor a csontjára ül a bőre, poklot is mennyeinek fogja érezni? Hát, lehet. Megszületek. Igen, még 3 hónap. Mégis mi történt? A Natasha, ez lenne az, amit mutatni akart nekünk? No. I mean, I don't think so, Nem hiszem. Marty. She seemed very attached to the girl, and I believed her. Furthermore, she has no motive to kill her. Natasha meant some object. Something maybe the Ami, killer amit a wanted gyilkos too. meg is akart szerezni, a And the poor szerencsétlen girl lány was pedig trying to protect it. megpróbálta Did she megakadályozni. seem that kind of girl? She risked a lot simply by coming to see me. She would have done it for her mistress. Why is she naked? Was it sexual? I mean, there's no sign of struggle. She seems untouched. Maybe she knew her assailant.
Was it lover? This looks premeditated. So far, the messages have appeared in weird places, but this is a new level. It's no longer just about empty threats. Innentől, hogy így van, innentől, hogy a gyilkosság szóba került, innentől ezzel már eléggé komoly. Well, maybe Natasha's on her way here right now. Or she was already here and something happened to her, too. Kidnapped, or worse. Szexragadozót csak a ragadozókra értik? Nem föltétlen szerintem egyébként. De előfordulhat. Ez egy új szó egyébként, amit láttunk a játékban. Search the house. Search everything. The room's not trashed. Whoever did this wasn't looking for the same thing we are. Or they knew exactly where to find it. I have no idea, but it's something important. Things like that have a way of getting noticed when you come across them. Amen to that. Na, nézzük csak. Új nyom. Deborah halott, és az a szó, a kurva, ott virít az ő hátán, és igen, őt is összefirkálták vele. Deborah hulláját Natasha Katzenko hétvégi házában találtuk meg, anya szült mesztelenül egy üzenettel a hátán. Így van. Olvassuk már el erről a Deborahról, amit eddig megtudtunk. Ugye Deborah Ibaneznek hívták. Csinos és törékeny, de semmi különleges. Megbízója ügyeit intézi, kifinomult hölgyike, de nem hiszem, hogy túlságosan gazdag vagy befolyásos családból származna. Fél és titkolózik, vagy csak titkolózik, és mellette nagyon jó színész. Minden esetre nem minden teljesen igaz, amit állít, ezt már biztosan tudom. Igen, mert őt kihallgattuk, tehát ő volt az első kihallgatásunk. A megbízója jelenleg Ibn Wessler sorait erősíti, hogy ilyen finoman fogalmazzak. Ez megmagyarázza azt a szinte tapintható félelmet, ami körül lengi Miss Ibanezt. Hazudott nekem több apró dolgban, érdemes fenntartással kezelni az egész fenyegetéses sztorit, amit előadott. Igen, és most megtaláltuk őt holtan. Martyról egy personal info. Martyt eléggé sokkolt a Deborah látványa. Meg tudom érteni, tudtam, hogy nem lesz rutin ügy, de ilyesmiben nem akartam volna belerángatni szegényt. Igen. No, igen, ott a holttest. Na, fel kell majd kutatnunk a szobát. Nézzük, hogy mit lehet itt nézelődni. Azt mondja, hogy van, itt van a legtöbb dolog. Ott van telefon. Ott van kijárat, ott a kijárat. De a kijárat az minket egyelőre nem érdekel. Van-e esetleg valahol itt... újság? Először azt nézzük már végig, hogy van-e esetleg valahol valami újság, tehát a collectible. Így szegény. Hát ezt jól elintézték a csajt. Elvágták a nyakát vajon? Vagy elharapták? Hát nem tudom pontosan, hogy mi történhetett fel. Mennyi ez? Hajnali 3:30 lesz idő szerint, ezek szerint. Jó. Akkor nézzük meg először a holttestet szerintem. Ott van a reticule. Hát szegény, ez fú pucér. Itt nincs más, amit el lehetne vinni. Nincs. Nézzük a reticule. Yeah, I think there is. Van valami új tárgy, valamit There's kivettünk. nothing else useful in there. Semmi más érdekes nincs benne. Nyüf. Hát ez nyüf sajnos, igen. Elég komoly nyüf. The message. Here too. Yes, but this isn't about Deborah. It wasn't meant for her. It was meant for Natasha. Obviously. What have we gotten ourselves into, Sonny? I don't know, Marty, but
Let's get ourselves out of it as soon as possible. I really shouldn't be here, you know? It's New Year's Eve. I should be out partying, not dealing with this shit. Well, it's a little late for that. I told you it was going to be a rough ride. What you told me was it's gonna take a few hours. Tényleg ezt mondtuk egyébként neki, hogy rutinű, így meg lesz pár óra és kész. Aztán persze most egy hullába botlunk bele. And you believed me. De szemetek vagyunk. Yeah, I was an idiot. Here you go. Poor girl. How old was she? 20? 25? Yeah, something like that. What are we gonna do about her? Nothing. We can call the police. Anonymously, of course. Poor thing. Szegény teremtés. Poor thing. Hát igen, ő abszolút egy teljesen ártatlan személyiség volt, legalábbis amit eddig tudunk róla. Ja, amit eddig tudunk róla, ő teljesen ártatlan volt, de még akár bármi kiderülhet. Én azt mondom, hogy ne vessük el azt a tényt is, hogy esetleg valami köze lehet ez a dologhoz. Na nézzük meg a kandallót. Mi van itt? Üres kandalló. Jaj, meg kellett volna nézni, hogy milyen tárgyat vettünk föl. Nem baj, majd ezután csak el ne felejtsem. Does this fireplace seem as suspicious to you as it seems to me, Marty? It looks like it's never been used. Mint a soha nem is használták. And the place has radiators in every room, meaning there's central heating. Van benne Then why the távfűtés. fireplace? For decoration? Csak dísznek? Hát elképzelhető. A tégla ott volt valami, nem? Ja, erre gondolsz? Igen, erre most kattintottam rá. Vagy... Itt mondjuk nincsen semmit, nem nagyon látok. Ott volt egy kis grafikai bug. Does this fireplace seem as suspicious to you as it seems to me, Marty? It looks. And the place has radiators. Then why the fireplace? Ennyi? Hogy sose használták. Milyen új tárgyat kaptunk? Nézzük csak meg. Ez az, amit kivettünk. Could be the initials of a person, a place, a company, or a club. Too many possibilities, but we must find out where it's from. SN. Could be the initials of a person, a place, a company, or a club. Too many possibilities, but we must Kell find out deríteni where it's mégis from. honnan való. SN. Hát az már biztos, hogy... We stepped into it. Hát már biztos, hogy ezen a listán én ilyet nem látok ilyen monogrammal. Ja, jó. Üres kandallót megnéztük, családi kép. Ó! Natasának a családi képe. De cuki. Nagyon jó. Oké. This must be Natasha's family. Wealthy. Büdös makkák. Do you think she's from the Stavonian Tsar's family? Stovónia cári család. Aha. Az könnyen lehet. Makkák, azaz. Oh, nobody could have survived that massacre, but I'm sure this family was also close to the fire. What is she doing here anyway? What, an alias? Keeping secrets, and now this case? Do you think it's all connected somehow? Let's not draw hasty conclusions, Marty. Look at those clothes. Could it be a military család. family? Egyébként a faternak az egyenruhája az rettentő magasrangú tisztet jelöl egyébként. Maybe. Or Stavonian fashion. Stovónia persze, Your hogy ne. intuition always astounds me, Marty. What would I do without you? And there you go.
We can't take it with us, but remember what you've seen. Yes, sir, Boss Bird, sir. What are you trying to tell me, Natasha? Tehát ez valami katonai család, valami elég fontos. Melyik lehet? Ő lehet Natasha itt középütt, ez a kis... Ez a kettő kisfiú, mert fekete, ő meg kislány lehet? Aha, hát lehet. What are you trying to tell me? Abszolút elképzelhető ez. Megnézzük ezt az érdekes szobrot. Milyen szép egyébként grafikailag a játék. What is this exactly? A human. Mythical creature. Quite the cult. Ember, azt mondja, ember, mitológiai lény. Avériában elég nagy kultusza van, tele van ilyen szobrokkal az ország. De ebben a világban az ember, a mitológiai lény, az nagyon kemény. Does it mean anything? Az emberek a titok védelmezői, egyben a káosz és a pusztítás hírnökei. You don't think... Let's take a closer look. Az komoly. Molly loved things like this. Molly, a feleségünk imádta ezeket a csecsebecséket. Don't even finish that sentence, Marty. Már csorna. Molly loved things like this. How about this one? Don't even finish. Van egy új kódex bejegyzésünk. Nem ezt akartam. Mégpedig... Humans. Az ember egy mitikus lény, ami számos mondában, legendában megjelenik. Általában a titkok tudójaként, bölcs lényként jelenik meg, de jelentése kettős, mert nyomában mindig káosz és pusztulás jár. A legtöbben a szimbolikájának lényegét abban látják, hogy bizonyos titkokért cserébe túl nagy árat kell fizetnünk. Azaz a titkok felfedezésével átkot vonunk saját fejünkre. Sokan úgy tartják, ők Nquatiti, a semmiség istenének hírhívői, és sokszor angyalszerűen szárnyakkal ábrázolják őket. Wow, na ez nagyon-nagyon kemény, hogy ilyen kontextusban állítja be az embert ez a játék egy ilyen világban. És ez is nagyon érdekes, hogy bölcslény, de nyomában mindig káosz és pusztulás jár. Ez azért nem semmi, tehát ez nagyon jól szimbolizálja magát az embert. Mint egyfajta, mint ahogy a állatok láthatnak minket. Úgyhogy ja. Na, van ott nekünk egy fura festményünk. Hát ez tényleg elég fura. It's an exceptionally beautiful piece. What does it depict, I wonder? I have no idea, Sonny. It's so art, I'm scared to have an opinion. Nice. Yeah, it really is. Hát szép, csak... Nice. Yeah, Csak rohadtul nem vágom, hogy akkor ez most mit ábrázol itt. Hát az nice, igen. Jó, oké. És volt még itt nekünk egy olyanunk, hogy... Nem nagyon találtunk semmit. Vagy legalábbis nekem ez itt így csalódás. poor thing. There's nothing else. Jó. Nem találtunk benne semmit. Itt van még egy telefon. We should call the department. Anonymously, of course. Do you still remember the number? I haven't called my own workplace in years. Évek óta nem tárcsáztam a saját munkahelyemet. Cretin. Of course I remember. 555-111. 55511. Is it? Since when? Since they invented the telephone. Yeah, of course. No, I knew that. I was just testing you. Yeah, right.
No tehát azt mondja, hogy 5, 5, 5, 1, 1, 1. Bravo PD, how can I help you? I found a corpse. A woman. She's dead. Cold. The address is Rochester Street 37, Flowerville. Kandallónál volt egy asztal fehér papírral, azt nézted? Rámentél a kandallóra, és tőle jobb oldalt volt az asztal. Igen? Na, azt majd megnézzük. Please, would you repeat that? Rochester Street 37. Write it down and hurry up for the sake of the wild ones. Hurry! Hurry! Like a pro. Yep, like I've done it before. Oh yeah, I almost forgot. How can you forget a case like that? How many times have you seen a three-headed monkey in your life? I have a memory of a chicken, you know? That's for sure. Now let's get the hell out of here. Pucoljunk, amilyen gyorsan csak lehet. Tehát itt erre gondoltál, hogy itt az üres kandalló? Ezt néztem egyébként, látod? Ezt néztem, ezzel nem tudok semmit se csinálni. Elsőre én is ezt próbáltam, de nem tudok vele sajnos mit csinálni. Itt nincs ötletem sajnos. Ja, semmi baj, nem, semmi baj, hát legalább figyelsz. Egyébként ebben a játékban tovább enged úgyis, ha nem találsz meg valamit. Szerintem igen. Egyébként. De lehet, hogy apróbb utalásokat tesz, vagy bizonyos fontos dolgokat nem enged, de lehet, hogy ilyen apróbb utalásokat tesz, hogy talán még egy kicsit jobban szét kéne nézni, stb. De egyébként, ja, alapvetően lehet, hogy el lehet benne misszelni könnyedén a dolgokat. Jól van, hát akkor ezt itt megnéztük, szerintem se újság, se semmi. Igen, a végén kiírja, mennyi misszelés volt. Na hát arra azt akkor tényleg érdemes volt. Hát egyébként igen. Stop staring at it. Jó, itt semmi új. You wrote that down? It burned into my mind. Jó. Hát jó. Akkor megyünk a következő helyszínünkre. Ami... nem tudjuk még, hogy mi. Itt van a hopdog, a rendőrkapitányságra, a hopdogra. Menjünk először a rendőrkapitányságra. Listen, doll, we have some questions. Make it quick, boys. I'm busy. You know, if there's anyone... Kinda a long way. Jó. Akkor ő vele nem. Don't go stirring up a shitstorm, okay? We're gonna have enough on our plates tonight. We'll do what we can, Bosco, but... Ővel se tudunk többet beszélni. Blood boils in there somewhere. You took the words out of my beak. Officer Bar... Jó, Miss semmi. It may not be a good time to say this, but I've got a bad feeling about it. You could have told me about that sooner, Sonny. You can still turn back. Stay... Like hell. Whatever insane shit's waiting for us. Well, I'm sure we won't... I hope not. Jó, lehet, hogy nem ide kellett volna első körben jönni, mert itt nem találunk semmit. Lehet rossz döntést hozni benne? Hát olyan lehet egyébként, hogy rosszul kérdezek, infót szerzel. René.
Alapvetően a sztori úgymond viszonylag szerintem lineáris, Don't drink that, Sonny. de Sonny, you're back. alapvetően ugye csinálhatsz olyat, hogy rosszul kérdezel ki, és akkor kevés az infód. Igen, az L.A. Noir is hasonló ehhez. Detroitban van még jól megcsinálva a történet, ott végzetes döntéseket is lehet hozni, ha elrontasz valamit. Hát igen, az baromi jó egyébként a Detroit, én végigjátszottam. Az egy nagyon, nagyon jó játék ebből a szempontból, tehát ez egy kifejezetten jó Quantic Dream játék. Jó, hát akkor ez itt nem igazán jó. A hétvégi ház. Hopdog, hétvégi ház. Megnézzük, hogy esetleg... So, how about you tell me what you're really... Not a chance. Sorry, pal. Maybe next. Ezt nem akartam. Huh? What more do you... Is it forbidden to stand Go stand around somewhere else. Gods, he's an even worse. Well, yeah. I can see where... I wonder... Jó. Akkor ezek szerint itt se nagyon... Akkor lehet, hogy valamit kihagytunk ott. Akkor nem megyünk tovább. Légy fickó. Hey, old man. Still nothing. Ő még mindig nem beszél velünk. Akkor menjünk csak ide-vissza. Hát, ha valamit kihagytunk. Detroit Millban mindenkit megöltem. Egyébként nem is olyan nehéz megölni benne mindenkit. Valamit kihagytunk volna. Does this fireplace seem as... And the place has... Then why the fireplace? Valahol lehetett a gyilkosságot választottam. Ajjajajajaj. Rajta kívül mindenki halt. Nekem az első végigjátszásom az olyan volt, hogy azt hiszem az Android csaj, most nem emlékszem a nevére, de az Android csajt lőtték le a kanadai határon. Mert viszont a kislány az megmenekült. Nem kéne kipróbálnotok a Sims játékokat. Hát ja. Nem tudom, hogy valamit kifelejtettem. Nice. Yeah. Ó! Damn. Just like in the adventure books. Rich animals are all insane. You have a point. Valami történt, akkor valami kinyílt eset. Akkor ezt felejtettem ki, látjátok? Kara. Jaha, igen. Na, például itt volt erre példa, René, hogy itt például nem tudtam tovább jutni, amíg én ezt itt meg nem csináltam. You can't be serious. Aha. Is this some kind of... Yeah, it's a riddle, Marty. But it doesn't make any sense.
Why use something as simple as this when a 4-digit number is almost impossible? An idle whim, or the riddle has a meaning? Maybe. 4 animals into 4 places. What does it represent? 4 állat, 4 helye. Think, Marty. Where did we see 4 animals holding something in their hands? Emlékezz vissza, hol is? Az a címerben van. Az a városnak a címerében van. A városnak a címerében van, de lehet, hogy menjünk csak vissza a rendőrkapitányságra, mert ott fönt van a városnak a címere. Honor, strength, Pigs, ruffians, and... Itt a város címere. Igen, ott van a sorrend, azt mondja, hogy gólya, oroszlán, róka, meg ott van a bárány. Gólya, oroszlán, bárány, róka. Gólya, oroszlán, és akkor az egyik kardot. Igen, a gólyánál kard van, az oroszlánnál, az nem tudom, az valami ruhadarab. A barinál van búza, és a rókánál pedig egy faág. Érdekes. Csak ide-vissza. Ott volt a gólya, itt volt az oroszlán, itt volt a róka, igen, és itt volt a bari. Ez az. Hello there. What could this be? Maybe a piece of a painting. Öröm olvasgatni, hogy nem csak én vagyok beteg. Na várjál, ezt elolvasom. Színzben az egyik színen varázsló emellett filmsztár, úgy újtogatom vele a paparazzikat, a másik vámpír, azzal meg átváltoztatom a paparazzikat, mivel buták és jönnek a sztár szím után, így egy idő után halálra égnek a napon. Egyszer bezártam 2 színet egy szobába, elvettem tőlük lehetőséget menekülésre, tettem nekik egy budit, de piszkos volt már minden körülöttük, sajnálkoztak, és nem akartak egymás előtt elmenni, se fürdeni, se pipíni, utána betettem egy tűzhelyet nekik, ami kigyulladt, és kipurcantak mindketten. Először persze az egyik végignézte a másik halálán, és azon szenvedett, hogy jó pár órát, illetve szellemecske kergette azt a mindenit neki. Van challenge, hogy ölj meg 100 embert, az komoly. Családbarát játék pszichopatának, azaz. And there's some kind of squiggle on it. The signature of the painter? Na tessék, Narnia, itt a macska kaparásod. Itt a macska kaparásod, és előrevetítetted. És biztos voltam benne, hogy ez a poén, ez meg fog jelenni a játékban. És ott van, előrevetítetted. Tessék, Narnia. És most tudja meg, Kondi, kit fogadott fel Modinak,
Igen, kondi... Hát, tudtam én ezt már előre is, úgyhogy nem volt ez egyébként meglepő. No, tehát... ezt, hogyha még egyszer kinyitom, akkor az csinál valamit? Csak kipróbálom, hogy nem-e. Nem. Jó, mi ez a tárgy, amit... It's a piece of a painting. Judging by how well it was hidden, I'm sure this is what Natasha wanted to show us. Egy festmény darabkája. Judging by how well it was hidden, I'm sure this is what Natasha wanted to show us. So a piece of a painting? That's it? And what's that smear on it? It's too illegible to be a signature. It could be anything. Well, maybe Natasha can help us. After all, this is what she wanted to show us, isn't it? Well, that's if we find her. She should be here by now. True. Well, then what's next? How about we peck around town some more? We could do that, but I think we should gather what we know and try to figure out where we can go from here. Bourbon in my office? You know what? After all this, I could use a drink. Right answer. Új helyszín. Megyünk az irodába vissza. Helyek. Mullen's Newsstand. Egy pici kis újságos bordély a Calavera dombok szívében, majdhogy nem láthatatlan apró kis pont, mégis innen szerezhető be az egész Ghostface-ek egyik legértékesebb valutája, az információ. Oh yeah! Az komoly. Szuper. Atlas Hotel. Azt mondja, hogy ez a Clovelly rendőrkapitányság, ez a Mullen újságosa. Elmegyünk először az újságoshoz majd. Most szerintem ide a festmény, nem ez a festmény, ahova lehetne tenni. Itt nem oldódott fel másik festmény. Jó, elmegyünk az újságoshoz. Should we say hi to the old beaver? Sure. Mullen is an old friend, so he certainly deserves a hello, and we do need information. Few people know as much about Clawville as the old wood chomper, an encyclopedia in the flesh. Yeah, he always has something. Ilyen könyörtelem, azaz. Kapott már valaki büntit? Még komolyabbat nem. Egyelőre. Egyelőre. Biztos Detroitból szökött. Te vagy már egy ostor. Jó. No. Itt van Mullen kocsia. Ancient, but kind of beautiful, like the old beaver himself. Na, miket lehet itt megnézni? Taxitábla, ügyvédek, Chandler's, Crowville Chronicle. Ó, itt egy visszagyűjthető újság. A Dead Silent Night. Ó. A Chicken Police Story. Na, megvan egy collectible. Kérlek szépen, személyi infók oldottak fel Mullenről. Hercules Mullen, ő egy hód. Egyedi ismertetője, öreg és tele van titkokkal, mint maga a város. Mullen régi harcos társ, meg a csirkekopók születése előttről, szóval rettenetesen régről. Már akkor is Mullen papának szólítottam, amikor kezdő rendőrjárőr voltam, pedig csak pár évvel idősebb nálam. Ő képvisel sok mindent, ami én szerettem volna lenni. Becsületes, bölcs és mindig jókedélyű. Hát, miért érzem, hogy ezt
meg fogják ölni ezt a hódot. Így ezek után. Koala, azaz, ott volt a koala, éppen ment felé a gyilok. Mulan jobbára mindent tud mindenkiről, akiről, és amit csak érdemes, ezt a segítségünkre lehet. Hát, ez nem mindig áldás. Some things are indestructible, right? Yeah. Mullen's kiosk's been here since I was a little chick. My old man used to drive here from the other side of town for his daily papers. Yeah, many still do. He certainly is something. Mullen's a wizard from a forgotten age. Yeah, kind of. Ment felé a gyilok. Hát igen. Evil love intensifies. Ja. Chandler's used to be quite a prestigious cafe. Magnificent animals had breakfast here. And in the evenings, philosophers and writers would get drunk Filozófusok és írók részegettek le és verték össze egymást. Second-hand bookshop. Just a shadow of its former self. Like so many things in this city. Like me. I wonder if they've got the entire Chicken Police series. Not that I give a cluck, of course. But I wonder if they've... The Clawville Chronicle. The most read and probably the most biased Legszennyesebb newspaper in the napilapja. city. It's supposed to be a Királypárti royalist lapnak rag, mondható, de egyre but the erősebb benne a separatist overtones are szeparációs getting felhang. stronger and stronger every day. The Chronicle either put the Chicken Police on a pedestal or it was gnawing on our drumsticks. Mostly thanks to our dear friend, Timothy Saltwater. We made it much easier to sell the paper until the public got bored. The Chronicle either put... Na, megnézzük ezt a taxis The táblát taxi még. company for the upper class only. Felső 10.000 taxis Politicians and politikusoknak és gangsters. gangstereknek. I had Aha. a chance to travel in one of these once. I was being taken to my own execution. Egyszer But that's utaztam egy another ilyenben, story. amikor saját kivégzésemre vittek, de ez egy másik történet. Na hát ez egy érdekes dolog. Itt meg vannak az ügyvédek. Murdoch and Murdoch and Falcon is a law Falcon. firm in Clawville, run by a blind bat and a bird-brained falcon. Murdoch and Falcon. They had some big-time cases Volt that pár helped nagy make ügyük, their name. melyek komoly I hírnevet hope I'll have szereztek the maguknak, opportunity to egyszer work talán with még them in the együtt is future. dolgozhattunk. They had some big-time... Jó. Oké. We're getting older and older, and Mullen's not changing a bit. Where's the justice in that? He's just eternal. Időtlen a fickó. Daredevil utalás volt. Hát én nem gondolnám egyébként, én nem ismerem a Daredevilt, az a baj. Vak denevér, meg tyúkeszű sólyom. Egyébként lehet. Könnyen lehet. Nem kizárt. Tehát úgy össze lehet kötni, csak én nem ismerem annyira a Daredevilt, ezt így nem tudom megerősíteni. Like an ancient god or something. Or the personification of the city. What a lovely thought. But if the city took shape, it would most likely be some kind of vermin. Yeah, true. But that wasn't very politically correct, coming from you, pal. Hey, you know I didn't mean it like that. Yeah, I know, Marty. You're too good for this world. Aw, thanks, boss. It wasn't a compliment, Marty. Mullen never closes his kiosk, not even on New Year's Eve. Hey, Hercule. What's up, old friend? Hello, me lads. It's good to see you. What are you doing around here where you never see a cat go by? Jó a hangja. We're working, Uncle Mullen, just like you. But I'm afraid we're also walking a little bit outside the law. But it's New Year's Eve. Couldn't it wait a bit? Whatever the case is, it can't be that serious. I'm afraid it is. Maybe you can help us with a few things. After all, you know everyone in the city.
What a compliment. But of course I'll help if I can. I know you ever since you appeared in the city. Young, fresh, full of ambition. And little Marty Mint ha csak fiaim lennétek. when he was already coming here every day with his daddy, eh? You're like me sons, so you are. Hogy 4 éve kezdtem el streamelni? Akkor volt az első streamem, 2018-ban, de ez nem mondható egyébként folyamatosnak. Nem mondható folyamatosnak. Ugye 2014-ben regisztráltam az oldalra, 2018-ban volt az első streamem, és akkor így hébe-hóba, mikor éppen kedvem volt, több-kevesebb streamet nyomtam, és akkor így mostanában kezdtem el úgy konkrétabban, gyakrabban streamelni, amikor így ilyen több időm lett rá. Bár most sem mindig, mert most csak hétvégente érek ide egyébként. De nincs az több 4 évnél. Mondjuk úgy, de egyébként, hogyha összességében összeteszem, akkor szerintem maximum egy 1,5-2 év lehet azt, amit konkrétan streameléssel tölthettem, de lehet, hogy még annyi se. Szóval, ja, inkább úgy mondanám, hogy 2018-ban volt az első. Durci, ez most meglepett. Hát igen, mondjuk úgy, tehát hogy idézőjelben nem, tehát a pályán nem vagyok teljesen új, de nem merültem, eddig nem merültem úgy bele. Oh, thanks, Uncle Mullen. Új funkció, ki kérdez? Na, lehet kérdezni. Eben's a ruthless gangster, that's for sure. But he's not bloodthirsty or stupid. You're not in danger until you're in his way. And that's not so easy to manage as the whole city's in his hands. How come they never tried to approach you, Uncle? What? Of course they tried. They wanted to buy the whole area and build some huge parking garage on it. Mongrel Mick, Ibben's #1 thug, came here and threatened me more than once. If I hadn't dug me heels in, the others would have sold up. The lawyers behind me, even Biff, the owner of Chandler's. But I told them... Biztos vagyok benne, hogy ez a csávó ez meg fog halni. Egész biztos vagyok benne. Meg kellett érni a társág... Oké, köszi. Köszi, Renny, köszi. Hát igen. Igen. Na, visszatérve erre, én nagyon úgy érzem, hogy ez a fickó meg fog halni, de már csak a szövegkörnyezetből is kiderül, szerintem ez előrevetítés, de mindegy, én nem... Ez nem spoiler, csak fölvetem. Mivel, hogy azért én láttam már jó pár dramaturgiai megoldást, és ez pont nagyon-nagyon ismerős, de várjuk ki a végét. Oh, looks like it worked. I'm too much for him, lads. Or I'm just too famous around here to get rid of. We could say Ibben's almost almighty, but he avoids scandal like rats avoid fire. That's a good one. I'm a poor nobody, my lads, but my name still carries meaning. This place has always belonged to my family. If my dead body had been found here or in the Times, it would have caused a scandal, even without any evidence. So, he usually listens to reason. Yeah, when I talked to him tonight, he seemed confused, dissolute, and impetuous to me. That's uncharacteristic. Are you sure it was him? Are you joking? Ibn Wessler's not usually confused with anyone else. Of course I'm joking. Beaver humor, you know? Nobody gets it. Not even the beavers. Good one again. Hey, Martin, my lad, what's up? How's that beautiful wife of yours? Laura's perfectly fine, thank you. It's crazy you could grab an amazing woman like her, son. Are you blackmailing her with something? I missed your famous beaver humor. I'm just messing with you, son. Anyway, you look good. You're in good shape. You look more like a turkey than a rooster. Inkább tűz pulykának, mint kakasnak. Thanks. This is priceless.
Thanks, Hercule. We'll be back again soon. Yeah, sure will. Nice girl. Monica She used to Rosa. come here for a while, but I think she moved downtown. Yeah, she's the poster girl for workaholism. She lives in an apartment across from the PD, but sleeps at the station, if she sleeps at all. Some animals just race and race through the years of their life until someone stops them and makes them wind down. Is there someone like that waiting for everyone? Indeed there is, somewhere. Usually not where we're looking for them. Yeah, right. How's Desiree? What about her? She's still beautiful, and she's still my wife, and I still don't get why she hasn't left me already. Because she's too much like you stubborn old dam builder. Makacsvén szőrmók. You see, you're right about that, sonny boy. And, the cubs? Cubs? More like jumbo cubs. Johnson's a hotshot lawyer in Galadia, and Timmy also left Clawville to try his luck in Grassmore. But who could blame them? Good move. Ah, yeah, but they visit me often, though. They're good kids. I know, pal. They're from a good litter. If you say so, sonny. You know anything about a woman named Natasha Katsenko? Sonny boy, what have you gotten yourself into again? That lass is Ibn Wessler's protege, to put it politely. She's the crown jewel of the city. A shining new star. If you dare talk to a gal such as her, you can expect some serious lead poisoning, me boy. Well, I suppose I should have come to you first for advice. Doesn't matter now. We're in it, Uncle. Up to our combs. If you'll accept the advice of an old shaggy beaver, get to the end of it as quickly as you can. Lassan a végére jársz, megpróbálod megúszni épp tollakkal. Okay. Yeah, that's the plan. But do you know anything about her? Anything, interesting? As I've heard, Natasha is quite a mysterious... Nőte. She came from the Stravonian Tsardom and fled to Clawville. But from what? No one knows. Some years of her life are shrouded in mystery, and that rarely means good. You're right about that. So, that's your advice? Be careful? At least, sonny boy. And one more thing. What's that? Never fall in love with a woman like her. Soha se szeress be egy ilyen Thanks, nőbe. Hercule. I wasn't planning to. Nobody plans to, sonny. Just take care of each other, okay? And always carry a good gun in your pocket. Oh, I always have one in every pocket, old timer. Ahány zsebem, annyi stukker. I know, Martin. I know. Jó, tehát kikérdeztük. Túl sok mindent azért nem tudtunk meg, de majd mindjárt átolvassuk. My bones are creaking. The eyesight's getting more and more blurry, and sometimes I hear sounds that aren't even there. I think I'm getting old. Or maybe I've gone crazy already, but the old ticker's still ticking. So, here I am. Ah, it's good to still have an old familiar spot in the city. Ah, nothing lasts forever, boys. So, what is this dirt you've ended up in again, eh? Just a simple case, strumming personal strings. That's why I couldn't refuse it. You know the tune. Well, yeah. Same old song, eh? Yeah, it's a classic. So, what is it you want to know? I'm at your service, my lads. Thanks, old pal. Let's see. Jó, én szerintem mindent megtudtunk, amit csak akarunk. Olvassuk el, hogy mi itt a helyzet. Natasha Katsenkóról van egy új infónk. Ja, új oldal.
Tudjuk ugyan, Natasha honnan érkezett Cloville-be, de van jó pár év az élettörténetében, ami teljes homály. Még a mindent tudó Mullen sem tudott többet mondani róla. Igen, tehát a Stovóniából szökött meg a cárságból. Az, hogy mi van vele, vagy hogy ezt nem tudjuk. Úgyhogy, ja, ez még kérdés. Na, van Ebenről is info új. Eben mocskos kis keze mindenhol elér a városban. A golirái már a jó öreg Mullent is többször megkörnyékezték. Aha. Monika. Monika annyira munkamániás, hogy az őrssel szembeni bérházba költözött, de még így is sokszor a rendőrségen alszik. Hát az mondjuk elég komoly, hogy bent alszik a melóhelyen. És itt van Mullen, akivel előbb beszéltünk. Ja, ezt már olvastuk. Az öreg Mullen gyerekei már rég kirepültek a fészekből, de ő örök és megingathatatlan, akár valami ősi szikla, amire a város épült. Érdekes. Egy támpont az öreg. Na, Grassmore. Grassmore másik nevén Fűvidék, egy szavanna ország, amely 2 évszázadon keresztül Cloville gyarmati fennhatósága alatt állt, mielőtt 792-ben függetlenséget nyert. Grassmore-t javarészt békés, növényevő állatok lakják, azon belül is főképp egzotikus fajok közül valók. Érdekes. Na, visszamegyünk az irodájába. Atlas Hotelbe. We had no choice but to continue the investigation where it started. In that shady little apartment I called home. The only lead was the list Fillmore gave us, with all those imposing names on it. But what could it mean? And why did Natasha keep it secret from us? But most importantly, what did all this have to do with Deborah's death? The trail started to get cold, and so did the air outside. There was something unsettling in the black clouds, hiding all the stars. I prayed that there would be an early snowfall. The night was already painful enough. So, what are we doing here? Na, ez menőn nézett ki. Na, lefetyelek egyet. És folytatódik. Iszok egy pohárral. Na, ha már csortuk a bárból azt a méregdrága viszkit, hát csak kóstoljuk már meg. Sure you will. ASMR is incoming. Meg volt, igen. And we're trying to put the pieces together, of course. Figure out what's next. And what is next, Boss Bird? Let's take a look at what we've learned so far. So, how did this whole case start? Szóval, hogy is kezdődött az ügy? Lehetséges gyanúsító. Szóval, hogy is kezdődött az ügy? Tárgyak. Van egy ilyen, tárgyaink vannak, van. Nyomok gangster lover, gangster szerető, különös fenyegetések, Deborah halott, ilyet cicuska, Natasha és Molly. Tehát különös fenyegetések. Pontosan ennek jónak kell lennie. Lehetséges... Ja, várj, most így nem tudom, hogy mit ki. Pontosan ennek jónak kell lenni. Tehát így kezdődött. Tárgyak. Lehetséges gyanúsítottak. Louis az biztos, Eben biztos, nem, Deborah nem. Hát, itt a felsoroltak közül csak is Olivia az, aki... Hát... Ez az. Most össze kell rakni?
ez furcsa, majd ki. Natasha és a fenyegetések, de mégis mi a kapus? Gyanússá teszik őt, lehet. Egyértelmű, hogy nem neki szólnak, egyértelműen neki szánták. Yeah, the threats are meant for Natasha, no doubt about that. Ja, hogy össze kell őket kapcsolni, jó. Oké. Tárgyak. Ez nem. Nem. Natasha kulcsa. Nem vagyok biztos benne. Kártya. Más te... Próbálna... Ja igen, kulcs. Hát megpróbáljuk. Azt írta, hogy fontos lehet, de nem most. Jó. Akkor a lista lesz az szerintem. Igen, ez lesz az. Volt valami, amiről Natasha nem beszélt nekünk. Megmutatta nekünk, titokban tartotta előttünk, hazudott róla, elfejtette megemlíteni. Megmutatta. Ornát. Volt valami, amiről Natasha nem beszélt nekünk. Megmutatta, hazudott, titokban tartotta, elfelejtette megemlíteni. Hazudott. No. Ja igen. Natasha halálra jön, és tényleg veszélyben is lehet, de a listáról mégsem tett említést, pedig ahhoz túlságosan fontosnak tűnik, hogy titokban tartsa. Jó. Lehetséges gyanúsítottak. Hát igazából szerintem Olivia az egyetlen, aki esetleg majdnem, de nem pontosan. Eben talán. Nem vagyok én se. Hát most Louis biztos, hogy nem. Louis-t miért kéne ide rakni? Pontosan ennek jónak kell lennie. Vaj, micsoda. Mégis mit kezdjünk ezzel a listával? Valamit tudhat a dologról, valamit közel állt a dologhoz, gyanúsá teszi őt, elterelésnek használta. De Louis az hogyan kerül itt képbe ez a nyúl? Hát ő segített be minket a bárba. Meg ő nagyon-nagyon régi ismerősünk, és ő vitte haza a Deborát is, amikor esetleg valamit tudhat a dolgok. Egy valakit ismerek, aki olyan magas körökben mozog, ahonnan ez a lista származhat. Louis, meg kell kérdeznünk róla, ha ennek végére akarunk járni. Aha. Ügy lezárva. Ez érdekes volt, de Louisnak a neve szóba se került eddig. Condi Holmes, azaz. Füraszövegei voltak? Na, igazad volt egyébként, Csigusz, a nyúl volt az. Csak igazság szerint nekem olyan... Hát nem tudom. De lehet az is gyanús, hogy eléggé segítőkész volt mindig. Na mindegy, majd kiderül mindjárt. Neked nem stimmelt, akkor neked jobb a nyomozó érzéked, mint nekem. But the list Philmar gave us... Exactly. Full of those imposing names. And I only know one person who moves in similar circles. Ezt viszont elfelejtettem, hogy Louis tényleg magas körökben mozog, tehát ő lehet a legközelebb ezekhez az emberekhez.
Nem mondanám, csak furi nekem a nyúl. Aha. Hát, de egyébként jók a megérzéseit, biztos, hogy nem csalnak lépre. Lamar. Yes, Marty. It's Lewis. Exactly. Of course, it's Lewis. But where do we find the Bunny Man? Bunny Man. Well, since he owns this building, I'm hoping he's here. It's worth a call. You know his number? By heart. 555-932. 555-932. As well. Oh, you are a professional, Boss Bird. 555-932, föl is hívjuk. Ötöt 932. Hey, Lewis, sorry to disturb you again. Could you come over to my place? I have a question for you. It's very important. It's about a case. A real case? With the chicken police? Of course, Sonny. I'll be over in a few minutes. Thanks, pal. I owe you one. One? Just a little second. Na, itt is van a nyuszika. Na, nézzük, hogy esetleg azóta lett-e valami. Nothing interesting yet. Maybe I'm really gonna... When this is all over, I'm gonna hire me a... Would you like a shot? You know what? When we're done with the case, then we can celebrate. Nagyon kis elesetnek tűnik. Hát egyébként az. Túlsegítőkész. Benne van egyébként ez is. Let's hope the case won't end us instead. Amen to that, Brother Bird. Maybe Monica would even take the job. Maybe Monica. If there are books in the world worth... Maybe when I... Of all that's furry. I think there's family stuff in there. 121 days until retirement. Then to infinity and beyond. Na, beszélgessünk itt a nyuszikával, hogy mi a helyzet. Good old rabbit. I can... Thanks, Lewis. Again. Oh, don't mention it. Besides, it was my big dream to help you with a serious case. Well, let's hope you can help. What can you tell me about this list, old pal? Well, these names. I know half of them personally. Maybe even more. Hát ő szintén megmondja, hogy ismeri őket. I knew it. But I have no idea what kind of list this is. Here we go. But these are all members of the upper class. Politicians, business people. Oh my. Királyi gárda parancsnoka. Royal Guard. Damn. But I really don't know what it means. So, is it a dead end? I'm afraid so. Kérdez. Na, tudunk kérdezni is tőle. Deborah, the girl who came to me tonight. Yes, she's a very lovely young lady. Where did you take her after you two left? Where she asked me to Flowerville. Flowerville? Rochester Street 37? Yes, exactly. Why? Luck. Did something happen? Nothing good, Lewis. Nothing good. This? This? Bűzlik a nyufi? Hát egyébként ja, igazad van. Túlzottan.
Érdeklődik, visszakérdez. Nekem úgy tűnik, mintha játszaná, hogy nem tudja, hogy miről van szó. Oh, my goodness. I think we have a bingo, gentlemen. You see, I also have one of these. A card? Like this? Really? Yes. It's a membership card to a very exclusive club. Exkluzív klubtagsági kártya. How exclusive? Very. That's what I'm talking about. What does SN mean, Lewis? It's the Sweltering Nile. Sweltering Nile? That's a... Well, yes, it's a brothel. Bordélyház. Több mi más lenne. Something completely different. De nem olyan, ez valami egészen más. Hát milyen akkor egy bordélyház? Calm down, Lewis. We're not gonna tell anybody. Thank you so much. It is rather embarrassing. Listen, Lewis. How do we get in? You want to get in? Well, if you show them this card, they'll surely let you in, but it will be obvious you're not regulars there. We're used to that. So, are we going to a luxury brothel? Luxus bordély. Correct, buddy. Thanks for Kemény. your help, Lewis. I owe you one. For the third time today, I think. Na, hol mulatnak a nagyfiúk, ugye? I don't know what you said to him, but after you finished, he almost immediately van disappeared. Really? That's suspicious. Or he had business elsewhere. It's New Year's Eve. Everybody's going somewhere. I didn't see her after the show, if I'm not mistaken. What else do you know about her, Lewis? Oh, not much. What everybody knows. She was a dancer, then a backing singer, then star, and then... We found out as much already. Do you think she'd fled the Stavonian massacre? That's why the secrecy? Do you mean the massacre of the royal family? I'd say her accent is a dead giveaway, and her name too, though it's undoubtedly an alias. So it's possible that she is a part of the royal family? I don't think so. Nobody could have survived that. Sztóniai cári családot lemészárolták. És itt sok helyen tapasztaltuk már, vagy mondták, hogy egyik rokon, cári rokon, illetve családtag sem élte azt túl, tehát mindenkit egytől egyig levágtak. You're probably right. What should we know about the place, Lewis? Besides what they're dealing in there? No, it's an elegant and exclusive place. Not everybody visits them for that, you know. Some animals just go for company. I see. I guess it's mostly visited by the upper class. Mostly, yes. The wealthy who have a taste. Yes, of course. Is it true what they say, that it's some kind of hidden stronghold of the royalists? The Nile is a proud herald of the coexistence of all the species. Yes, but stronghold? I don't think so. But the place must be an eyesore for the separatists, right? Oh, don't worry for the girls, Sonny. They can defend themselves quite well. The separatists wouldn't dare to go near the place. Well, we'll see what they have to say about these two old cocks. That was a little bit equivocal. Ugye a kák szó azt nagyon jól tudjuk, hogy angolul mit jelent, meg azt is jelenti egyébként, hogy kakas. Úgyhogy oké, értem én a szóviccet. Jó. May I ask what you have gotten yourself into? This looks serious. It's complicated, Lewis, but nothing good. I can tell you that much. Ah, is there anything else that I can help you with? Maybe there's something.
Look, I'm sorry I dragged you into the... Ah, don't be. I would have been bored to death, still be on that shoot. And Laura, what about her? She's used to it. Every New Year's the same. Don't say it. A bloody New Year's. You can get out of this any time. If you start something... I'm on it, partner. Maybe I should ask something specific from... Hát ugye kérdezni már kérdeztünk tőlük, tehát mindent végig kérdeztünk, úgyhogy... Ja, igazából... Ja, meg is nézzük, hogy milyen infókat gyűjtöttünk össze. Van egy nyomunk, egy új nyomunk. A kártya, amit Devoránál találtunk, egy tagsági kártya a Sweltering Nile nevű luxus bordélyba. Oké. Louise. Nocsak, az öreg tapsifüles úgy tűnik szereti az időt meglehetősen luxus körülmények között elütni. Hát, kinek a pap? Kinek a papné? Na, és itt van az új hely. Egy már-már legendás luxus bordély, amit főképp a felső 10.000 tagjára eltogatnak, és Louise barátom, ahogy ez nem régiben kiderült. Jó, na. Most megnyílt ez a új bordélyház. Máshova nem is tudok menni, csak oda. No comment, azaz. Egyébként tényleg nem tudok máshova menni, csak oda. Hiába nyomogatom, nem enged, úgyhogy... Hát menjünk akkor a bordélyba. Második rész. The Killing, a gyilkosság. We were heading toward the most exclusive brothel in Clawville. The separatists and those opposing the monarchy hated the place. Just like they hated everything that supported interracial relations and peaceful coexistence of all species. So the place wasn't just a brothel, it was a symbol. But just like a brothel is not a worthy symbol, Clawville failed to turn out the way it was intended. Well, here we are. Hosszú combok, bársonyből, rebegő pillák, birodalma, megérkeztünk. Hát, Marty az beindult. Na, erre ígyunk. Na nézzük, mi lesz itt ebbe a bordélyba. Trófea feloldva. Detour. Na, kik vannak itt? Ó, itt van egy ilyen rókahölgy, itt van egy ilyen lemurlány, kutya kisasszony, itt a madám, ja nem, az csak a recepciós. Ott vannak a képek. Na, mit lehet megnézni? Itt van ilyen kép, recepciós, madárfickó, ajtó. Na hát gyerekek, először a képeket megnézzük. Csak a ugye a hogy hívják, a nyomozás kedvéért. Hoppá. Komoly, nem? Holy fur. You swallowed so hard the whole place shook. Are you kidding me? I've never seen anything like this before. Is this even legal? Why wouldn't it be? I don't know. Vice? Erkölcsrendészet. You really must be joking. Vice? In Clawville? Okay, I was pulling her leg. But still, it's a little hot in here. Well, cool down, Marty. Don't even look over there. Remember Laura, your wonderful girlfriend, whom you love more than anything. You don't need to tell me. All I'm thinking about is her. With a hatchet in her hand. More like my nuggets. Inkább a tökeimmel. Laura. Úgy érzem, ez vicces lesz. That's it, Marty. Just slowly turn away from the pictures. Hát érdekes, ez egy ilyen gyík hölgy. Szerintem. Ez meg egy őz. Egy ilyen BDSM őz. Laura. That's it, Marty. Ő pedig egy uszkár lány. That's it.
Hát jó. És ezen mi van, mint kép? Jajjajjajjajjaj, ez is eléggé meleg. I don't even know. Good gods! Hey, keep it down, Marty. I see it now. Of all that's furry. Yes, it's very furry. Or more like, shaggy. Még lombos is. This picture, this one's really artistic for a change. Tényleg művészi. This picture. Hát jó. Oké. So, szépen kinéz előttünk. Lemúrlány, kutyakisasszony, rókahölgyel lehet beszélgetni. Ott az ajtón be lehet... Ó, ott is egy kép. Hoppá. Azért ez is komoly. That woman, she's familiar. Do you think it's her? The broad from the Bloody New Year's? Férvörös szilveszteren. God damn it, Marty, do you have to say it out loud? It gives me goosebumps. Chicken bumps, more like. Anyway, I don't know if it's really her. I always get confused by the exotic ones, but... Nagyon sexy, azaz. Igen. Honestly, it gives me the creeps. Yeah, me too. Anyway, she's a very attractive gal, huh? And this photo is really something. Very, artistic. You call that art? This is what real art is about, Sonny. It's beautiful and mysterious. Well, you should have seen the picture on Natasha's wall. Your heart would have skipped a beat for sure. Ja, igen. Igen, a Natasáról is készült egy igencsak művészi akt. Wait, what picture? Talk to me. Igen. Nothing. Forget it. It's not important. Hey, you're not getting off that easily. I want to know. No, my friend. You have to earn that. You're a real bastard, you know? I know, Marty. I know, Marty. Maybe it is really her. Nem is tudom, mi ez a vérvörös szilveszter, de most van egy új kódex bejegyzésünk, na hát ha most meg tudjuk. Hát ha most meg tudjuk, mindjárt meg is nézzük. The Bloody New Year's Eve, na ez az. Az ügy, ami örökre megváltoztatta Sonny és Marty életét. Egy különös bejelentéssel kezdődött, melyet egy tigris hölgy váratlan látogatása előzött meg, és végül egy keltetőházban végződött, ahol két nyomozó példátlan mészárlás szemtanúi lehettek. Újja. Ajjaj. Az ügy hátterében egy még sohasem látott méreg állt, melyet azóta sem sikerült beazonosítani. Sonny személyesen is érintett lett az ügyben, amikor egy különös címdes alak a családját vette célba, ám mielőtt elkaphatták volna, elmenekült. Az ügyet valójában sohasem zárták le, ám a főügyész nyomására az újságok másnap mégis úgy számoltak be a vérvörös szilveszterről, mint a kakas páros, a csirkekopók dicsőséges győzelméről, innen indult útjára egy kényszerű hazugság nyomán a csirkekopók legendája. Aha, értem. Ja, szó szerint lehet neki mondani, igen. Különös bejelentéssel, melyet egy tigris hölgy váratlan látogatása előzött meg, és végül egy keltetőházban végződött, ahol a két nyomozó példátlan mészárlás szemtanúi lehettek. Elég érdekes. No, okay. These brides are elegant, just like Laszlo said. Lewis. What do you think could be the old rabbit's type? Fluffy tails, furry ears, a raspy tongue? Oh, for the love of all the gods, stop it. Just think about it. Please shut up, Marty. How young is this girl? Damn. This place is clucked up. Do you think they're forced to do this? Marty, we're not here for that. Just for the information we need. Yeah, but you know what, Sonny? We're fortunate to be able to choose what we do with our lives, huh? You are, Marty. You have the chance to work with Santino Featherland. Me, on the other hand,
Aha. A fine young gal, that's for Csinos egy sure. bige, csinos egy bige annyi szent. Bige. Nagyon jó. Nincsen semmi, amit meg tudok nézni, vagy el tudok venni. Esetleg itt az asztalon. Majd a recepcióssal beszélgetünk. Rókahölgy. She's what I call an exotic beauty. Exotikus szépség, na az biztos. Well, that's one way to put it. Hey, every animal's the most beautiful thing in the world to someone. Yeah, you're right. Oof, I don't know about you, but I go weak in the knees for stripes. Please, Marty, I don't want to know. And I don't care. Keep it to yourself. And let's get out of here quickly. Can't I even talk to you anymore? You can. Ask about the weather, or how's my lower back. Those two are even connected if you want to know. Yeah, old fart. Vétrocsos. Beauty is relative. Yee, that guy's stare gives me the creeps. I can see why. I've always told myself that birds are weird. What did you just say? Huh? What? Me? Nothing? Wait, what? Is he a bouncer or a guest? I'd rather not ask. Na, megkérdezzük ezt a rókahölgyet, hogy mi a helyzet vele. Excuse me, gentlemen. Would you be so kind as to help me? With pleasure, ma'am. The zipper always comes down on my dress. Would you kindly zip it back up? Can I, Sonny? Szabad, Szani? What am I, your mother? Do what you want, for God's sake. Mi vagyok én az anyád? Azt csinálsz, amit akarsz az Istenek szerelmére. Nagyon jó. Oh, what a gallant young man. Clucking lords. Kotlós nyavaja. Ja, jó, oké, értem. Oh, I'm sorry. Can I try again? If you'd really like to, please be more careful. Kicsit óvatosabban, ha kérhetem. I will be, ma'am. Na, tehát szépen, finoman. Oh, thank you, honey. Na, fölhúztuk a hölgyike cipzárját. Ma'am, Marty McChicken. Thank you, darling Marty. I'm much obliged. Anytime, ma'am. Anytime. May I invite you gentlemen for a drink, perhaps? No, thank you. We're in a hurry. Oh. May I invite... No, thank you. We're in a hurry. Oh. De annyira bírom, amikor így lekonyul a taraja, így meghívhatom önöket így, nem, köszönöm, sietünk. Hát ez annyira jó. Mester vagy ebben. Hát most mi tagadásja. Micsoda? Na, jó, beszélgessünk a recepciós hölgyikével. I think she must be the receptionist. Bravo, Mr. Detective. Why'd you have to be like that all the time? Well, sometimes I seriously can't decide if you Tök become hülye lettél totally az évek stupid során, over the vagy csak years, szórakoztat, or it hogy just eljátszod? entertains you to act that way. Well, you know, that's a good question. That's exactly what I mean. Maybe she knows something about Deborah, or the... Na,
My name is Day-Night Diamond. Day-Night Diamond. Welcome to the sweltering Nile, gentlemen. Micsoda művésznév. Miss Diamond, I'm Sonny, and this is my partner, Marty. If I may, miss, you have a beautiful name and exceptionally wonderful stripes. Csodálatosak a csíkjai. Marty, not now. Oh, thank you very much. Please excuse him. He doesn't visit places like this very often. Me neither, to be honest. Művésznév, azaz. De egyébként, ugye vicce félretéve, ezt a részt is baromi jól megcsinálták. Jó benne a szöveg, vannak benne poénok, de tényleg rettentő jó. Abszolút jó. Oh, nothing to worry about, gentlemen. There's a first time for everyone. You're absolutely right. We're just interested in a certain lady called Deborah. Deborah? We don't have any Nincs ilyen alkalmazottunk jelenleg. right now, but if you want, any of our girls would love to be Deborah. Bármelyik lányunk szívesen lesz Deborah egy éjszakára. No. Excuse me, you misunderstand. She doesn't work here. I'm afraid I don't follow. It's kind of confusing, but let me try to explain. Please, I'm at your service. I'll gladly answer any of your questions. Hoppá. You hear that, Sonny? Any questions? Shut up, Marty. Oké, új személyi infó, tehát akkor elvileg most már lehet kérdezni. Jó. Először nézzük meg ezt a személyi infót, amit erről a zebra hölgyről gyűjtöttünk össze. Day-Night Diamond. Nőstény, egyedi, gyönyörű, kimért és profi. És valószínűleg prostituált. Oké. Csinos zebra recepciós a Nile pultja mögött. Annyi baj legyen. If you have a specific question, please, go ahead. Oh, you've noticed we're cops. Please don't take this the wrong way, but it was evident the moment you turned up. Should we take that as a compliment? If you'd like. Oké. Na nézzük. I wouldn't want to offend you, far from it, but it's Előbb mondta egyébként, hogy látja, hogy a rendőrségről jöttünk. Oké. Is it that obvious? No, it isn't, but, you know, here in the Nile, we have a keen eye for this kind of Elég thing. jó szemünk van az ilyesmihez. Ami azt jelenti egyébként, hogy valahogy már valamilyen szituációból már meg kellett nekik azt tanulniuk, hogy ki lehet zsaru és ki nem. Hát sose jó előjel egyébként. Right. I understand, ma'am. Függetlenül attól valószínűleg bordélyház, tehát ide lehet, hogy egyébként hivatalos ügyben, hozzáteszem még egyszer, sok rendőr jár. Valami miatt. Tehát itt lehet, hogy szoktak balhék lenni, vagy ez az amaz. Majd kiderül. Do you know a gentleman named Louis C. Hayworth? Of course I do. Mr. Hayworth is a regular Rendszeres guest at our látogatója. establishment. Na, Louis bácsiról kiderülnek itt a I dolgok. see, How? Bocsánat. If I may ask. I can't give you any information about that. House policy. We have that too. It's called the law, ma'am. If you have any questions of that nature, please come back with a warrant. Rutinos a hölgyike. Hivatalos ügyben, igen. Rutinos a hölgyike. Ha bármi ilyen van, csak is parancsal jöhetnek ide. Ja. Touché. Touché, hát igen. Ennyi. Ez igaz. Does this list mean anything to you? This? I'm not sure. No, nothing.
Hát persze, ez nem fog mondani ő róla semmit. Tehát az előbb mondta egyébként, hogy van egy házszabályzatuk, még ha ismerősek is neki egyébként a nevek, akik azon rajta vannak, ez nem fogja kiadni. Don't you see some familiar names on there? I do, but everybody knows those animals. Personally, I have no contact with any of them. I see. Oh, thank you. Look, she gave this to us. The girl named Deborah, the one we asked you about. I see. Do you know what this is? Of course. It's a membership card. Törzskártya. Was this person a regular here? If this belonged to her, then yes. I can check for you. Please, the ladies will entertain you while you wait. Thank you. Much obliged. Hölgyek addig szórakoztatják önöket, amíg visszatérek. De most akkor el is ment. Kösz. Kérdés, hogy mit fog addig csinálni itt a... May I invite you, gentlemen? No, thank you. We're... Oh. Beauty is relative. Fine. Jó, hát bemegyünk akkor. Szerintem itt más nincsen. Ráadásul szerintem nem nagyon lehet megnézni a... ezt se. Jó, oké, szerintem nincs itt egyéb, ami... Bemegyünk az ajtón. I apologize for the wait. Please, come with me, gentlemen. Ja, most jött vissza, oké. So you were successful. My mistress, Madame Zavas, would like to meet you. Madame Zavas. Ővé lehet a... Hát ő a Madame, oké. You Értem. mean that, Madame Zavas? As far as I know, there's only one of her, so yes. Please, miss, take us to her. With pleasure. Madame Zavas was a legend in Clover. Igazi legendának számított Her name Cloverben. was known all over the wilderness. She's an avid Elhivatott királypárti, a 12 tanácsának egykori tagja, mesterként bérgyilkos, üzletasszony és kurtizán. Ez sokrétű a hölgy. To be honest, I didn't even know she was still alive. She's no spring chicken, that's for sure. She could also be my mother, or maybe my grandmother. First Ibn Wessler, now her. Honestly, tonight it wouldn't surprise me if His Majesty Hector III didn't grace me with his presence. Jó. Törzsi erekjék. Ott van Madame Zavas. Ott ül. Ott ül a Madame. Jó. Megnézzük, van-e itt valahol valami újság itt eldobva. De poros a kamera. Így látszik a képen. Mindjárt elolvassuk, hogy ez őróla készülhetett? Ez a kép? Vagy csak szereti nézegetni a fajtája beli fiatal lányokat mesztelenül. Na jó, nézzük meg, hogy milyen nyomot találtunk. Madame Zavas. A legendás kém és kurtizán Madame Zavas vezeti a bordélyt, elővigyázatosnak kell lennünk, a nőnek igencsak rossz híre van szerte a vadvidéken. Ez jó. Szerintem ő ja, egyébként nagyon valószínű. Személyek. Na, Madame Zavas. Már egy pár személlyel itt már azért találkoztunk. Név, Madame Zavas. Fajta krokodil. Niloticus. Egyébként az, hogy ez a Nile, tehát Nílus, a neve a helynek, ez eléggé beszédes, hogy pont egy krokodil vezeti, úgyhogy nagyon jó. Mosolya hamis, ő maga is hamis, de a veszély nagyon is valódi.
Madame Zajvasz kém és kurtizán, aki már akkor legendás volt, amikor én még kis csibe voltam. Mesék szóltak szépségéről és gyilkos hidegvérűségéről. Mára felette is eljárt az idő, de nem tűnik kevésbé veszélyesnek. Kevéssé veszélyesnek, mint amiről legendák szólnak. Most a Svattery Neil nevű luxus bordély tulajdonosaként engeti napjait. Hát... lehetnek egyébként itt... Interesting pieces. Do you think so? It's the art of my people. Én népem művészete. Crocodiles? There are many kinds of crocodile in the wilderness, Mr. Featherland. This is the art of the Nilenites. Megint rossz sorrendbe kezdtük el, lehet beszélni kellett volna előre, bemutatkozunk, és akkor onnantól értelmet nyer ez a beszélgetés. It's a river, Mr. Featherland. My ancestors lived by this river a long time ago. Mekkora karmai vannak? Hát igen. Interesting. Thank you. Először beszélgessünk vele, és utána megnézzük ezeket. So she is the legendary Madame Zajvasz. Let me introduce myself properly, ma'am. Mr. Santino, I know who you are. And I also know your partner. The legend of the chicken police is always one step ahead of the chicken police. Thank you. That's flattering. May I ask what you are looking for exactly? Here on this night? You know, that's an interesting question. The card we've shown your lovely colleague Belongs to an old friend of ours, whom we haven't seen for a long time here. And the name? Unfortunately, no, Mr. Santino. That's confidential information. In my line of work, discretion is everything. Hát ez jogos, igen. Az én szakmámban a diszkréció mindennél előbbre való. Hát igen. Én ezt alá tudom írni. Csirkepókok. Jesus. Hát még pókok egyelőre nem, de... de hát ott van a címben. Well, you know, in our line of work, the law is above everything. Ez is jogos. Oh, do you think so? I could tell you what your colleagues think is also above everything, but as I said, Hoppá. discretion. Ez is ilyen tusé. Egyébként tudnék mesélni arról, hogy a kollégái szerint mi az, ami mindennél előrebb való, de mint mondtam, első diszkréció. Hát igen, ez is ilyen tusé. Ezt is kaptuk. Look, ma'am, we don't want to impose. We're conducting a private investigation, which started off as harmless, but now it's murder. That sounds serious. It is serious. That's why we'd be grateful for your help. In that case, I'm at your service. Ask your questions, and I'm going to answer to the best of my knowledge. As long as you're not wading through muddy waters. Fortunately, I swim very well for a chicken. I swim well, too. Én magam is jól úszok, hát krokodilként. Krokodil szörmében. Igen. Na, Reni, akkor... Tyúkok bőrkabátban. Igen, na pont erről, na mindjárt mutatok neked valamit. Mégpedig egy kódex bejegyzést. Chicken Police... Wild Ones, Most Roachstone Cupboard District, Alter a Wild Gentleman, Aurelia, Great Fire of Clover, Leather and Fuel. A bőr, na nézd csak, pont erről beszéltél, és nem tudom, hogy ezt múltkor láttad-e, de ha nem, akkor most felolvasom neked. A bőr és szőrme ruhák meglehetősen divatosak voltak hosszú ideig, azonban mostanság, főleg lóbében egyre ritkábban látni ezeket. Ugyan nem illegális valódi bőrt és szőrmét hordani még, de meglehetősen megkérdőjelezhető, hogy ilyen finoman fogalmazzunk. Tehát gyakorlatilag pont megtaláltad
ezt a rést a pajzson. Na nézzük, mit oldottunk föl. Niletins. A nilenita kultúra egy ősi, mára már kihalt civilizációtól ered, ami annak idején egy jelentős és nagy birodalom volt a vadvidék délnyugati forró égvidékein. Egyik híres, ma is élő képviselője a népnek Madame Zaivas, a legendás kurtizán. Hát jó, oké, thank you. Ja. Állatok. Igen. És vajon mit ehetnek? Na, erről is tudok neked olvasni. Gyerekek, egyébként az összes kérdésetekre van válasza a játéknak. Na, ide figyeljetek. Azt mondja, hogy a leather and fure, meat substitutes, itt van. Különböző húspótló készítmények tették lehetővé a valódi hús fogyasztásának visszaszorítását, amivel csökkent a ragadozás és a családon belüli kannibalizmus is az egész vadvidéken. Ezek a készítmények egyre népszerűbbek, és nem csak a ragadozók fogyasztják őket. Na, ennyi egyébként a lényeg, hogyha a legfőbb kérdés az az, hogy hogyan tudnak ragadozók meg növényevők, vagy hát nem ragadozók együtt élni, hát így. Hogy a ragadozók számára kitalálták ezeket a húspótló készítményeket, ami gondolom vitaminokban is, meg ízben is ugyanazt adja, de nem hús, nem húsból van, csak olyan jellegű, mint nálunk mondjuk a szójából készült ilyen szarok, meg nem csak a növényevők is fogyasztják egyébként, mert hivatalosan fizikailag nincsen húsból, de ő számukra is jó íze van, fogyasztható, ők is fogyaszthatják, stb. Szóval ez... Ja. Minden tudó notesz, azaz, igen. Mik lesznek a hétvégi lottó számok? Na, azt viszont pont nem tudja. Ja, láttam. Hát ezt nem tőlem kell megkérdezni. Halott óra. What? Halott óra. 3:12-kor ez az óra megállt. Is that the time already? Have you noticed your clock's not working? How observant you are. That clock isn't meant to show the time. It's a decoration. A memento. Egy memento. It's beautiful. Indeed. There's something weird about that clock. Valami furcsa van ebben az órában. Milyen furcsa lehet ebben az órában? Furcsa. Hát itt van benne egyébként egy ilyen. There's something weird. Hogy ez micsoda, azt nem tudom. De mindegy, most nem nyomkodjuk, majd ha kimegy a szobából, ha lesz olyan. Kép Zaivasról. Na igen, ez őt ábrázolja. Igazad lett. Hát, ja. What a painting. Congratulations, ma'am. Marty. Yes. It's beautiful indeed. It's more than 40 years old. You know, I was considered pretty then. Oh, don't say that. You still look great, ma'am. Hogy nyalja a talpát? Nézz szét, hát ha benne van valahol. Már sokszor beforgattuk egyébként. Elköszönök mára. Köszi a streamet, jó éjszakát. Köszi szépen, Reni, hogy itt voltál. Köszönöm szépen neked, hogy részt vettél a streamen. Jó pihenést, jó éjszakát, és legközelebb majd találkozunk. Vagy nálad, vagy nálam. Úgyhogy, ja. Köszönöm szépen még egyszer. Jó ét, jó ét. Hello, hello. Mondanánk, hogy gyönyörű kép, de hát... de... ja, hát igen. Thank you. It feels good, but no. There's no need for lies. Nincs szükség hazugságra. Those days are long gone. Every age has its truth and its beauty. For me, beauty is not in the looks. Nem a külcsínyben rejtőzik. I agree, ma'am. Yes, this is the Zavas from the legends. Beautiful and deadly. Gyönyörű és halálos. Na most ő hogy ilyen kém,
meg kurtizán, meg ilyesmi volt, ő szerintem egy ilyen elég erős ilyen Mata Hari utalás, szerintem mondhatni. Mindenféle könyvek. Na, milyen könyvek vannak? Van itt, kérem szépen, van valami management. Bűn és bűnhődés. Slime and punishment. Az igen. Owls don't blink. A bagyok nem pislognak. Oké. Okay. There are books here on quite a variety of topics. There are books here on 7 pieces of my mind. Elmém 7 darabja. A ló halála. A hüllő 49 éve. One key to the animal mind. Egy kulcs az állati elméhez. Doktor... Azt nem bírom kimondani ezt a nevet. The Red Pig. A vörös malac. Oké. Okay. Tényleg. Ja, elég érdekes könyvek vannak itt. Itt valami management. Nincs itt esetleg valami a polcon gyűjthető ilyen újság? Egyébként nem, de innen egyet viszont kivettek, azt tuti. Egy könyvet kivettek, azt tuti. So, gentlemen, what do you want to know? Let's see. Na, akkor most már kezdjünk el kérdezni tőle. Én azt mondom. Szia Reni, hello, jó ét! As I was saying, it belongs to us. Only our most valuable guests have one of these. And our employees, of course. The employees, too. Good to know. Can you tell me if this card belonged to a guest or an employee? No. I thought so. Yes, thank you. Lewis Hayworth is a good friend of mine. It surprises me that he's a regular here. You wouldn't believe our clientele. You would be shocked. Igazán meg lenne lepve. No doubt. Lewis, does he come here often? Not so often. Thank you for the vague answer, ma'am. The mystery is thrilling. The thrill is life itself. That was beautiful, ma'am. Tell me, have you ever seen this list? I have. Am I right to assume it has something to do with the sweltering Nile? It does, yes. But I can't tell you more about it. No. Discretion is key. Absolutely. Do you know Natasha Katsenko personally? Yes, I do. Tell me about her. Warm-hearted, protective, quick-tempered, fierce. Yes, fierce. Harcias. Thank you. Very useful. Na, most már ki is tudjuk hallgatni. This place isn't just our home with the girls. It's a sanctuary. Really? How? It symbolizes why the city was founded almost 1,000 years ago. Unity, love, freedom. Hát belebeszélésnek tűnik, de oké. That too, yes. Do you have a problem with that? Oh, don't get me wrong. I don't. My girlfriend's a predator. Really? I'm glad to hear it. Érdekes. Na, So she is the legend. Akkor most már lehet őt kihallgatni. Let's see. Deceit. Zajvasz minden megtévesztés valaha legendás kém volt, ezért fenntartásokkal kell kezelni minden szavát. Jó.
Oké. Na, kihallgatjuk, de okosan kell csinálni. A detektív méter a középtől picit lentebb van, tehát Zajvasz minden a megtévesztés valaha legendás kém volt, ezért fenntartásokkal kell kezelnem minden szavát, tehát megtévesztés. Oké, most egyelőre még... Who's behind the legend, Miss Zavas? Who are you, really? Just an animal raised to survive, Mr. Featherland. And because I've been taught, I know how to survive. I always was what I had to be. And you managed to dodge my question. Clever. Well, you see, this is one of the typical elements of survival. The way of dodging a delicate question and still making the questioner believe he got the answer. But you're too cunning and experienced, aren't you? You're not an easy one to fool. I'm trying to maintain appearances, ma'am. You should. Appearances, most of the time, are stronger and more dangerous than the truth. Oké, ment föl egy 5-öt. Jó, hát mivel, hogy ez az egy volt, azért nem volt egy nehéz dolog kiválasztani. Mondja, maga valójában királykéme volt? Nem túl veszélyes manapság nyíltan királypártinak lenni? Minden a megtévesztés valaha legendás kém volt. Hát, így konkrétan a kémre egyelőre nem kérdeznék még rá. Nem biztos, hogy hogy a múltját most föl kéne. Megnézzük ezt a királypártit. You know, Mr. Featherland, those that are genuinely dedicated never care about danger. That's something you must know even better than I. Do you think it's my loyalty that motivates me the most? If you do, I'm sorry to disappoint you. Maybe you're not loyal to the police, Mr. Featherland, but you are to your own principles and ideals. Am I right? That's true, but you're avoiding the question. Tényleg kerüli a Why did kérdéseket. you stay in the king's employment after the scandals that are making half the city riot? What makes you still believe so much in the institution of monarchy? You know, I always adapt, but only to a degree where I still don't have to give up myself and my ideals for the sake of survival. You'd rather die then? Maybe it would seem too dramatic or even romantic to you, but yes, exactly. I'm sorry to doubt you, but I've always thought your kind was rather compromised. Do you mean spies or crocodiles? Spies, of course. I must disappoint you, but there aren't many groups as loyal and unwavering as the spies, Mr. Featherland. If you're telling me, ma'am, I believe you. Lement. Ez... nem... Na mindegy. Valóban egy luxusban miért döntött úgy, hogy bordélyházat nyit? Why did you decide to open a brothel? You know, this place used to be an orphanage. Áruház, majd a madárvész kötenyűdik. Then young mothers lived here who had nowhere else to go. That's when I took over. Keltető. Young mothers and prostitutes. That feels like a sharp turn. No, it didn't happen like that, of course. The process took 20 years, but one thing remains the same. I wanted to help girls who had nothing and no one. To help them. And this was the best you could do, helping them sell their bodies. You see things very superficially, Mr. Featherland. We're a family who helped each other even at the worst of times, took care of each other, and what's most important, survived. Yes, survive, no matter the cost. And it's the cherry on top of the most treasured secrets of the rich and famous. Very insightful, Mr. Featherland. There's truth to that. Knowledge is power, as they say.
And we know a lot about powerful animals that could be used as weapons. Oh, Na, fölmentünk középre, az egész jó. Mondja, ha kitalálom ki volt a kártya, elárulja nekem? If I guess who the card belongs to, will you tell me? I wouldn't say that's an acceptable price for such a secret as this, but if you guess right, I won't lie to you. Then I will tell you you were right. Yeah. Good. Let's see. The answer to my question. Natasha Katsenko. Well, Mr. Featherland, it seems the gossip about you is Hoppá, right. Natasha Katsenkónak a kártyája volt ez, amit a Deboránál találtunk. Egy hirtelen megijedtem egyébként, hogy nekem kell majd kiválasztanom. Nem mondom, ott tudja, hogy mellé nyúlnék. It couldn't have been easier. There's a beautiful woman with a mysterious past, trying to keep it a secret, while someone's threatening her with the exact same thing, leaving rather unmistakable messages behind. Plus, we found the card on Deborah, who was her best friend and confidant, so she was either trying to hide it or destroy it forever, so no one could find out the truth. Am I... Indeed, Mr. Featherland. So if I'm not mistaken, Natasha used to work for you before she met Ibn Wessler. He fell in love with her, gave her a job at the Millions Club. The rest is history. Szóval Natasha itt a bordélyházban dolgozott, azelőtt mielőtt az Ibnnel összejött volna. Hoppá. You have talent, Mr. Featherland. I'm really sorry you're not working for the government. I am working for the government. I'm a cop. Are you sure, Mr. Featherland? Touché. Indeed. Natasha used to work here. We can put it that way, but you know, this isn't just a workplace. She also lived here. She was part of our family, and we still love her very much. Érdekes, szóval Natasha is kurtizán volt. Na hát ez egy érdekes dolog. De hát egyébként menekültként nem is volt szerintem más lehetősége megélni. Right. That puts everything in a different light. Savas is a true survivor, always was. And she's proud of that, even to this day. Maybe I can get her to trust me if I play to this part of her. Zajos az igazi túlélő mindig is az volt, és erre máig büszke. Talán a bizalmába férkőzhetek, ha próbálom ezt az oldalát kidomborítani. Igazi túlélő. Miért fogadta börtön? Önmagát látta Natasában? Megpróbált saját képére formálni őt? Városban mindenki ütő maga veszélyes. Miért lehet ez? Na ez szerintem miért fogadta be őt, talán magára talált ő Natasában? Igen, mert egyébként Natasha is egy nagy túlélő. Ja. Why did you take her in? Maybe you saw yourself in Natasha. She was only 17 when she knocked on the rear entrance of the brothel on an unusually cold, rainy night. I opened the door myself. Was Natasha alone? Yes, completely alone. Her left arm was hatalmas vágott se végtelenkedett a bal karján, és teljesen át volt fagyva, mezitláb volt, és csupán egy hálóinget viselt. Did she tell you what happened to her? After I brought her into the house, warmed her up, and changed her into new clothes, that was the first thing I asked. But no, she didn't tell me. We became very good friends, but I still don't know what happened to her and where she came from. And you weren't bothered by all those secrets? That would have been very hypocritical of me, don't you think? No, it didn't bother me. I make a living out of secrets, Mr. Featherland. I see. Ó, ez jó. Tudja, hogy Natasha honnan érkezett, mielőtt Clawville-be jött volna? You know where Natasha came from before Clawville? Naturally.
The poor dear couldn't even deny it. Even her name's eloquent, her accent, but mostly her manners, Mr. Featherland. She's from Stovos, and she belonged to the upper class of Stavonian social circles. She could barely even speak the language when I first met her. That's all you know about her. An ex-spy like you must have checked up on her new protege's past. That's the most exciting thing. Yes, I have. Multiple times putting my most treasured connections to good use. But nobody found anything. Csak az országhatárig lehetett a múltját visszakövetni, hogy mi történt országon belül, azt senki sem tudja. It's rather curious, don't you think? It is, Mr. Featherland. Yes, curious. That's why I've always been rather fond of Natasha. Did it touch you deeply when she left you? Indeed, it did. Zavos is protective. It seems she's dedicating her whole life to her protege. Ha erre koncentráltál, sikerült elérnem, hogy megnyíljon előttem. Tehát minden... ha erre koncentrálok, tehát pártfogolyai védelmének szenteli. Jó, tehát Zavos védelmező típus. Úgy tűnik, az egész életét a pártfogolyai védelmének szenteli. Ha erre koncentrálok, talán sikerül elérnem, hogy megnyíljon előttem. Egy pillanatra sem fordult meg, hogy Wessler és Natasha kapcsolatát kihasználhat. Nem, miért engedte el Wesslerre? Miért még mindig tartják a kapcsolatot? Egész életét pártfogolyja védelmének szenteli. Hát, nem is az első, én szerintem a második meg a harmadik lehet a kérdés, tehát ő védelmező. Úgy tűnik, az egész életét védelmének. Ha erre koncentrálok, miért engedte el Natashát Wesslerrel? Have you kept in touch? Only occasionally, Mr. Featherland. She writes to me every few weeks, and very rarely we talk on the phone. But I haven't heard from her in weeks. The truth is, I've started to worry about her. Harmadik, ja, egyre gondoltunk egyébként. Igen, mert a másodikra nekem az volt a bajom, hogyha megkérdezzük tőle, hogy ugyan miért engedted el, akkor ott megbolygatjuk kicsit a saját önérzetét, hogy mert ő ilyen védelmező, tehát ilyen, hát ilyen tyúkanyó típus, de hát most oké, most tekintsünk el attól, hogy krokodil, de tényleg olyan védelmező típus. Ezzel talán jobban lehet az ő kis érzelemvilágára hatni, mint hogy azzal, hogy bekérdezzük, már hogy megvádoljuk gyakorlatilag azzal, hogy a saját pártfogolytját kiadta egy kvázi idegennek, hát vagy nem is idegennek, de egy gangsternek. Did she give no sign of being in trouble? Never. No. Natasha's not the kind to talk about her feelings. Yeah, I've noticed that myself. Na, ez jó, fölment, igen. Mikor látta utoljára Natashát, madam? Úgy értem személyesen. Dühös volt rá, amiért elment? Félt, hogy esetleg kifecsek bizonyos titkokat? Nem. Én itt mindenféleképp az elsőt kérdezném meg. When was the last time you saw her, Madame Zavos? Maybe around 2 months ago. There was a ball attended by Ibn Wessler, his beautiful mate Natasha, and myself. Yes. Was she herself? Did you feel like she was afraid or worried about something? On the contrary, she was unrestrained, free, radiant. She was in love. Szerelmes volt, maga sajátos módján. Unique way. What do you mean? You know Natasha loves on a different level than most Clawville women. Or most women in the wilderness, in fact. Maybe it's because of the Stovonian origins. Perhaps it's something else. So you didn't notice anything strange about her?
Well, if anything could be called strange, it was that I saw a woman positively floating above the ground, who previously used to stand on it with 2 feet. Olyan nőt láttam lebegni, aki előtte mindig 2 lábbal a földön járt. I see. Thank you, madam. Nagyon jó, megint mentünk föl. Mit érzett, amikor megtudta, hogy Natasha itt fogja hagyni magát? How did you feel when you learned Natasha was going to leave? Honestly, I was very hurt. I loved her as a daughter. How would you have felt? I couldn't say. And I still couldn't stop her, and you know why? Of course I do, because you loved her. You've been in my shoes before, am I right, Detective? Yes, I can feel you have. This isn't about me, madam. Please stop changing the subject. I have felt betrayed on a certain level. Yes, and offended, and alone. Even amongst all my friends. Were you disappointed in her? Only in myself, Mr. Featherland. But I have a hunch you know this feeling very well. Yes, you're right. Well, thank you for your time, madam. Anytime, Detective. Yes, anytime. Na, hány csillagos? 1, 2. Kifulloztuk! Kifulloztuk, nagyon jó. 9 feltett kérdés, fókuszpontosság, 90%-os fókuszpontosság, nagyon jó. Talán egyetten akkor hibáztunk, amikor lement a... Igen, akkor lenne gondolom 100%-os, hogyha azt az egyet rontjuk el. Na, záró gondolatok. A legendás csirkekopók visszatértek, baby, még kicsit kopottasan, de hamarosan újra régi fényükben tündökölve, szép munka. Fontos nyom. Natasha a Swadlerling Nile bordélyban dolgozott, mielőtt Ibn Wessler megismerte és kimentette volna onnan. Ez tényleg egy elég fontos info egyébként. Köszönöm szépen a hype-ot. Ja. Please, gentlemen, wait here a moment. I would like to show you something that could help you. Oh, that's excellent news. Thank you. We will wait. Do you trust her? Not in the slightest. Even her smile is fake. This woman wallowed in other animals' secrets until she became one too. That's exactly how I feel. Anyway, now that we're here, we can take a better look around. Just what I was thinking. Na, szerintem most van ott, most jött el az ideje, de először olvassuk el, hogy mi. Van egy nyomunk. Na nézzük, hogy mi a nyomunk. Natasha Szelenemből mielőtt Ibn Wessler kimentette volna. Jó, oké, ezt így megtudtuk. Személyek. Zajvasz. Zajvasz és Natasha nem csak ismerték egymást, de komoly közeli kapcsolatban is voltak egymással. Még Zajvasz sem volt képes lenyomozni Natasha homályos múltjának minden részletét, pedig megpróbálta bevetni minden kapcsolatát befolyását, ami nem kevés. Nagyon mélyen érintette, amikor Natasha elhagyta Nilt, igen, Ibn Wessler kedvéért. Na nézzük ezt a kódexet, hogy mi nyílt meg nekünk. Először is The Great Bird Flu. A nagy madárvész egy járvány, amely Alteria egész kontinensé végig söpört, és kiirtotta a világ madár populációjának közel 40%-át. Cloville-ben a vész különösen nagy pusztítást végzett, a város teljes szárnyas lakosságának mintegy 50%-a oda lett. A madárvészt végül egy Aviriában kifejlesztett vakcinával és számos keltetőház létesítésével sikerült megfékezni, bár a kárt máig nem sikerült teljesen létrehozni. Igen, tehát gyakorlatilag most mondjuk úgy csúnya szóval csináltak gyerekgyárakat, hogy a populációt vissza hozzák. A vakcina és számos keltetőház létesítésével sikerült megfékezni, bár a kárt máig nem sikerült teljesen helyrehozni.
Hatching houses. A nagy madárvészt követően Cloville-ben több keltetőházat is alapítottak. Ezek létesítmények egyszerre működtek anyaotthonként, szülészetként, árvaházként és kórházként, és elsődleges funkciókat a város madár populációjának felélesztése volt. A vállalkozás lassan ugyan, de sikeresen működött, és mostanra Cloville népességének mintegy közel egyharmadát különböző madárfajok teszik ki. Egyébként pont érdekes, mert az a véres szilveszter esemény is a játékban, az is egy keltetőházban lévő mészárlás mészárlásba fulladt, úgymond. Tehát azt olvastuk az előbb róla. Ó, ezt már tudom tekerni. Óra beállítása. Lehet, hogy megtudjuk, hogy esetleg mire kell ezt beállítani. Beautiful pieces for sure. They must be worth a fortune. Vagyon térhetnek. Halott óra. Bűn és bűnhődés. 49 éve. A hüllő 49 éve. These books are here for a reason. They mean something. Valamit jelentenek. A bagyok nem pislognak. Bűn és bűnhődés. Elmém 7 darabja, a ló halála, a hüllő 49 éve. Kulcs az áti elméhez. Óra. Lehetséges, hogy aha, 7 óra 49 perc. Gondoltam, hogy 7 óra 49 perc, mert ugye először volt a... Mi volt? 7, meg a 49. Jó, mindegy, nem emlékszem már a könyveknek a címére, de valószínűleg az volt a... Úgy gondoltam, hogy talán az a... óra beállítás. He is a legendary ex-spy. Well, this is something I've never understood. Why isn't a key good enough? I mean, you can take that with you, but riddles can be solved by anyone. I don't think many animals get to be in this room, Marty. And the other thing is... Maybe she wanted us to find it. Exactly what I'm thinking. Who knows? Anyway, we're going in. Jó, tehát megnyílt az ajtó. Titkos ajtó. Igen. Érdekes. Megnézzük. This room is not like her at all. The other must have been for show. Marty, this is the reality. We're talking about a professional spy. A former spy. Still, if anyone knows how to mask her real face, it's her. Wait, you think this is who she really is? Cold, dark, and tiny. Azt hittem, arra kell beállítani, amire volt állítva az idő a hullánál. Igen, még akár az is lehetett volna. De annak úgy nincsen nagyon kapcsolata az ottani órának ehhez. And full of secrets.
No, mik vannak itt? Van falak, képek, gyanús könyv, fiók. Nézzük falak. This place gives me the creeps. Me too. We better get out of here before she comes back. This place... Me too. Jó. Képek a falon. Ladies. Itt van egy fotó. So the rumors are true. Military intelligence. Katonai hírszerzés. This dame's really something. I'm starting to think the whole brothel is just a cover. Aha. Makes sense. You think she's still working for Royal De Intelligence? egyébként para a zene nagyon. Well, based on what she told us, she's a committed royalist. So I imagine she does. If we fly too close to the sun, we burn our wings. Itt a Róka király. Harmadik Hector. Fair king. I feel sorry for the poor fox, to be honest. I don't. He has it pretty good. Would you like to live your life as a puppet? Everything you do, carefully planned. Your rule and authority, the whole thing. Just Hát igen, mert ugye alkotmányos monarchia, itt nem uralkodik a király, csak van és kész. Úgy, mint Angliában. I guess. Illetve hát úgy szokták ezt mondani, hogy csak uralkodik, de nem We kormányoz. shouldn't cross the king. That would be beyond our pay grade. Befejezetlen levél van itt. Ott van egy lista, onnan lett Somebody kitépve. started typing a letter but left it unfinished. What does it say? Number 2947222. Report Szeparatista csoportmozgásokról. Aha, tehát ezek a szeparatista csoportmozgások, ez azok, akik nem királypártiak. Damn it. Don't even read that. What? Why not? I don't know about you, but I don't want to get caught up in the royalist-separatist conflict. What you don't know can't hurt you, right? I can't even recognize you, boss. Where did you put your sense of adventure? My sense of adventure has retired. Leave it alone. Just forget it's here, Sonny. That's not what you're looking for. Ezeket nem tudjuk megnézni. Gyanús könyv. Onnan van letépve. This has got to be it, Marty. Oh, gods. And look at the names. Yeah, the ladies and their A guests. hölgyek és a kuncsaftjaik. És Natasha Katzenkónak ott van a neve elől. What this means, Marty, is that the most influential people in the city. Azt jelenti, hogy a város legbefolyásosabb emberei voltak Natasha kuncsaftjaik, még a király családból is. This book could destabilize Clawville. Ja igen, több helyen szerepel az ő neve. At least the Clawville we currently know. Wow. You think this is behind everything? Somebody's blackmailing Natasha because of this? That could easily be the case. But something still doesn't fit. That piece of a painting. Igen, van egy festménydarabunk, azt nem tudjuk még, hogy hova. If there's even a small chance of... Sonny. What? There's another familiar name here. What are you talking about? Day Night Diamond. Molly. Bah. Fucking hell, Sonny. Molly? Jézus Mária, hát az a Sunnynak a felesége. She was working here too. Akkor ezért ismeri Natasha
Mert egy helyen dolgoztak. It's probably someone else with the same name. So that's why Natasha told me they'd known each other for a long time. Look, boss. I can't believe it. All those stories about her past. Listen, Bossberg, Molly loved you, right? Isn't that what matters? Marty, please shut your fucking beak right now or I'll shut it for you. Okay, boss, I'm sorry, but... Just shut the cluck up. We've caught them Hoppa. sneaking around, Miss Diamond, you see? Ajjajajajaj, megfogtak. Nézze csak, besorolhatunk Diamond kisasszony, látja? I see, madam. Ajjajajajaj, ez baj. Oh, back off, ladies. Ho, hogy elővette a nagyfiút. There's no need for this. We don't want trouble. No, maybe you don't. Unfortunately, trouble has found you, gentlemen. Madam Zavos, we needed to know the connection. What this place has to do with Natasha. And my wife. Filthy cops? He's talking gibberish. May I shoot him? No, not yet, Miss Diamond. I'd be very sorry to put holes in your lovely striped skin, but believe me, baby, I will. I've always wanted to know if diamonds are... Régóta szeretném tudni, fogja a gyémántot a golyó. Ez micsoda beszólás már. Please, madam. It'll all be over in a second. No. We have received different orders, Miss Diamond. Más parancsot kaptunk. Kitől? Most épp azon filózok, hol volt eddig a Soti a tyúknál. Lehet a gatyaszárából húzta ki, nem tudom. Egy elég nagy kabátja van. Oh, I see. The pony does tricks on command. Well, I'm not surprised. That's enough, Marty. You knew who she was, didn't you? What she meant to me. Clarknak a tipnak nincs akkora zsebe. Well, Mr. Featherland. Aren't you interested in your case anymore? No? All it took was a name from your past, and your professionalism drowned in the mud. Stop playing games with me, Zavos. What does all this have to do with Molly? Nothing at all. No, she was just a little bird among the many who sought refuge here. You forced her into this. You'd love to hear that, but until she met you, she was one of us. Just another... You clucking... Sonny, no! Au. I think I was dreaming. But it wasn't the kind of dream you'd want to remember. Dark and painful. Then the suffocating smoke woke me. It wasn't fried eggs, that's for sure. Where was I? What happened? That treacherous crocodile. Then I saw Marty, who looked as horrible as I felt. Well, I've always wanted a romantic sea voyage. God damn it. I knew I shouldn't have gone along with this. Ránk gyújtották a... Aha. Marty, I told you you could get out any time. And you knew damn well that I wouldn't. That I would never leave you in deep shit once I've joined you. You knew... Marty, listen. You're a selfish bastard, Sonny. And you drag everyone around you down with you. How long was it till retirement? 120 days? Micsoda? Grill Pipina, let's go. 21. But you just couldn't sit still on your ass, could you? Well, take a good look around, boss bird. This is you. And this is what follows you. Just this clucking misery. And dead bodies. Do you understand?
You have nothing else to offer but suffering. Marty. And feeling sorry for yourself. Oh, you're great at that. I can't believe this shit. We're gonna die here on a goddamn blazing ship like roast chicken. Well, it's dramatic at least, just like you like it. Marty. What? I've almost managed to untie the knot. But if you keep thrashing around like Mindjárt that, sikerül kibogoznom a kötet, de ha így folytat, tényleg itt döglünk meg. Fuck's sake, fine. Work your magic. Until then, I'm gonna say all the prayers I know. You better. Na. Érdekes. Kezdet. Végig kell követni vajon? Várjál csak. Végig kell követni vajon? Ja, megnézzük. Nem jó. Mit kell csinálni akkor? Jó, itt ki tudom így bogozni. Így mindjárt végek. Nem engedi onnantól tovább. Meghaltál újra. Lehet itt újra kezdeni. Van a húzása. De lehet, hogy rossz fele megyek? Mert ez itt oké, hogy itt el tudom húzni. Itt így. Így, akkor ez ide jön. De innentől nem megy tovább, akkor valamit nagyon akkor nem értem. Mindjárt meghalok megint. Ezt nem annyira értem, hogy itt most mit kéne csinálni. Vagy... aha, az se jó. Tehát az oké, hogy én itt végig megyek, így. Így. Erre... Várjál, itt. Így. De kimegyek belőle. Na várjál, hogy van ez? Így megy.
Így. De hát erre kell menni, akkor nem értem. Mi van, ha úgy csinálod, hogy élbe tennéd, kihúzol egyet, utána filózol tovább. Kihúzok egyet? Várjál csak. Aha, hogy így. De... Ég babám, ég, és ezért is trófea járt, hát nem hiszem el egyébként. De ha elengedem... De innentől idáig ugye ez fehér. Annak van jelentősége vajon? Próbálja meg a végét. Ezt nem tudom húzni sajnos. Vagy szimplán kössel csomót, azt mehet tényleg a barbecue, azaz. Na mindegy, még egyszer megpróbálom. Egyébként is nem sokára már itt a vége a streamnek, csak tényleg itt, hogyha elkezdem erre húzni, szépen lassan, tehát itt engedi még, engedi még, itt erre el tud jönni. Még itt is. Hoppá! Francba már, hát nem igaz. Kimentem a izéből. Várjál csak, mert most tovább engedte. Valahogy meg kell találnia. Meg fogok halni, mindegy. Na jó, még egyszer megpróbálom, mert most lehet, hogy valamire rájöttem, hogy mi a probléma, ha nem megy. Lehet, hogy ott nagyon-nagyon kimentem a... Aha! Így. Hoppa! Kész is. I can't swim? Well, you better learn fast or you'll die. I'm not gonna drag your fat ass to the shore if that's what you're hoping. Well, I shouldn't have brought this many guns with me. Throw them away then. Never. Then they'll drag you down into the deep. Ah, I don't care. I always thought your gun mania would be your undoing. Fuck you, Sonny. We have to survive this first. Well, after you, Boss Bird.
Még volt egyébként itt egy csomó dolog, amit meg lehetett volna nézni, de ezt most már buktuk. Megmentették... Micsoda? GG, megmentettél 2 tikot úton a szánkba megcsikeg, azaz. Nem lesz ponzid a KFC, azaz. Yeah. Listen, Marty. What? What you said on the ship. What about it? You were right. I knew this would happen. Or something like it. I dragged you into this deliberately. Because I'm not enough on my own. Sonny, cut the crap. No, I'm serious. I knew I couldn't do this alone. I needed you to look out for me. I don't need this, all right? Stop playing the wounded soul. I don't fucking care. Fair enough. You're right. Hell yeah, I'm fucking right. Good. Na, azt mondom, hogy innentől fogjuk folytatni. Úgyhogy én azt mondom, hogy kimegyünk a főmenübe. No, köszönöm szépen mindenkinek, aki itt volt. Na, jó lesz indul befele a sztori. Most már azt is tudjuk, hogy ez a Zajvesz, ez a Madame Zajvesz, ennek vaj van a füle mögött, az tuti. Elkapott minket és ki akart nyírni. Ráadásul ugye megtudtuk, hogy a Natasha nála dolgozott, mint örömlány, és Sullynak a felesége is Molly, ezért ismeri Natasha Mollyt, az ő feleségét. Úgyhogy ja, alakulnak itt a dolgok. Ugye Zajvesz az királypárti, és ráadásul katonai kém. Tehát valószínűleg a királynak folyamatosan jelent a szeparatistákról, amit megtud, és mivel bordélyházban dolgozik, ott azért elég sok infót össze lehet szedni. Szóval, ja, igen, szépen indul befele a sztori. Úgyhogy majd kiderül, hogy mi lesz még itt egyébként. Holnapi napon nem biztos, hogy lesz stream, attól függ, hogy fogok hazaérni, de ha hazaérek időbe, akkor fogunk valamit tolni, és akkor valószínűleg megpróbáljuk folytatni a Trek to Yomit. Kipihentem, mert az a játékhoz pihenni kell. Úgyhogy, de egyébként az is egy jó játék, úgyhogy fekete-fehérbe öltözik a stream az utóbbi időben. És szerintem semmi rosszat nem akart, csak szereti a csirkehúsit, ki nem. Ja, hát csak ne engem egyen. Egyébként. Úgyhogy ja, köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Megnézzünk, hogy van-e esetleg valaki, akit lehetne úgymond raidelni. És mondjuk ismerjük is. Hát éjfél van, az a baj, hogy ilyenkor már sajnos senki nincs, de nem baj, mindegy. Majd akkor legközelebb. Jaj, Csigusz, én köszönöm, hogy vagytok nekem, és Csigusz, nagyon szépen köszönöm az ajándék feliratkozásokat, amit ma is toltál gyakorlatilag mindenkinek, aki a cseten volt, szóval tényleg nagyon szépen köszönöm. És akkor meg is nézzük, hogy mi történt ma. Peti, illetve Songohan, tényleg neked is nagyon szépen köszönöm a 6. hónapos feliratkozásodat, és te is, hogy Reninek adtál meg egy 3-as subgiftet, köszönöm szépen neked, Csigusz. Úgyhogy köszönöm a pontbeváltásokat, aztán majd legközelebb akkor innen fogjuk ezt a játékot folytatni. Úgyhogy mindenkinek jó pihenést, jó éjszakát, és vigyázzatok magatokra. Na, sziasztok!